almost heaven. West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home. Sziasztok fiúk, sziasztok lányok, üdv mindenkinek! Az RTS Vámos rátok! Jó van. Félig még alszok, oké? Okay? Nézzétek el nekem, hogy telik a vasárnapotok, meséljetek. Van pár bejelenteni való. Lejárt a zene, nézzünk addig egy másik szép kis aláfestő zenét. Ez egy csodálatos, teljesen jó, legjobb zenék egyike. Sziasztok, üdv mindenkinek! Na! Engem megtaláltok egy kanyarba felborulva. Vigyes kezdett a játék! Ding, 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 ding. Na! Több dolog, ezt nem pusolásképp, meg abszolút semmi miatt nem mondom. Csináltam tegnap cheer badge-eket. Ami a nevek előtt jelenik majd meg, aki csíre, viszont a Twitch úgy állította ezt be, hogy az egyes és a százas csírt adók, akik ugye legalább ennyi összeget adtak, azok neve előtt még nem változtatható ez a badge. Közben a mikrofont egy pillanat. Kicsit távol. Szóval ott még sajnos nem tudtam azokat változtatni, nem tudom, hogy ez senkinek nem lehet-e, vagy ott valamit el kell érni. A lényeg az, hogy 1000, aki eléri esetleg az 1000 csírt, ott jelenik meg az első ilyen. Dokinál ott van. Híha! Ott van már Dokinál a csír ezresikon. Na, akkor működik. Jó, na erre akartam igazából kiukadni, hogy működik-e. És működik. Ez normális, ez ezek a kamionom? Hát nyilván van benne levegő. No, átváltok a játékra. És közben Doki itt van velem. Sziasztok srácok. Adok rá a hangot. Hello Doki. Hello, sziasztok.
Doki, akarom kérdezni, hogy átmenjünk nyilván a szobába, és akkor aki esetleg akar jönni, az kamionozni velünk, az be tud jönni? Persze, hát melyik be akarsz? Akkor menjünk a csevegőbe, fönt, jó? Megyünk. Na. Oké. Oké. Ádám, tele van a inden. Csókolom. Hello. Hello, fasírt. Finom voltál tegnap. Grrrr. Na, ez az egyik, a másik az, hogy csináljuk azt, hogy kérhettek zenéket, bekapcsolom, jó? Szokásos ésszel kérem, normális zenéket, és akkor nem kötjük össze a bajszunkat. Mi a helyzet, fasírt? Mesélj. Jössz? Uni. Nem, négy, fullon volt majdnem. Carcass Dream 2019. Nem tudom, valami új szerver, még nem találkoztam vele, úgyhogy megnézzük. És Frankfurt. Az ahogy is hívják oknak a szervere a... Kinek? Ilyenkor hétvégére szokták indítani ilyen konvojoknak. Hát mi konvojok leszünk, köcsém? Ciao Csiga, haliho! Jössz, fasír, te is? Persze. Jó, van. Merre vagytok? Frankfurt. Vagy a world map. Azt írtam ki. Ja, Frankfurt am Main. Csak jogosítványt, forgalmi felmutatásra kérne. Ne maradjál már, inkább gyere! Ne itt izé... rendőrösködjé itten. Hogy kell kikapcsolni a parkoló... space? Nem. Hogy kell a parking brake? The space. Hát nekem nem, bármely. Akkor átállítottad már. Á, tehogy is. Öcsém, hát szerintem mikor RTS-eztünk utoljára? Hát... szilveszterkor, nem tudom. Hm? Csirke? Csirke szólt be? Aha, Csirke a negyedik. Joy, aj, mert Joy-on van, basszus. Ciao, Csirek! Hello. Engine break-kel nem foglalkozunk. Hát körülbelül ez, jó. Hát igen, Joy-on vagyok, mert vasúti a kormány. Jó van. Ezt lehet kontrollerre? Hát szerintem lehet. Lehet. És nagyon jól támogatja a kontrollert. Figyelj már, én annak örülök, csak hogy ez a kurva parking izé még mindig világít, és hiába... Aj, most én a kormányt elő nem veszem, az biztos. De állítsd be, hogy melyik a... De miért a V-re tette ez a szerencsétlen, mikor space? Valami rátette a sima vér. Fasírt az, ugye? Igen, fasírt. Jaja. Na, nem megvan. Nem kíváncsi tudom. Jó. Valami... Várjál, hogy kell izét teljesen alapra visszaállítani a kombinációkat? Reset to default. Mert ugye gondolom a kormány miatt minden elállítva, minden el van állítva. Üresbe van. Váltó, hogy rohadj meg! Keyboard only, oké. Rear automata, dehogy is. Mi kell nekem? Simple automata. Gyors, bájtom a H-váltót. Jó van, gyere, itt vagyunk DC-n, srácok. Aki akar, felkeltője Discord. Elindultam végre! Ne dudálj, melyik az? Doki valaki, volt az. Valaki itt van és dudál. Ne dudálj! Ja, hogy erre nem lehet menni. Megfordulok. De elszok... Hova akarsz menni? Mit tudom, hogy hova akarok? Hát Frankfurtba. Nem várjuk össze a többieket, hogy ide érjenek? De nem ide jönnek a szervizbe. Nem ez a szerviz. A szerviznél találkozunk. Hol a szerviz? Gondolom itt jobbra, ugye? Mivel másfél nem is mehetünk, jó? Ja, hogy akkor fasírt, te vagy itt velem? Mögöttem. Is. Meg a Doki. Doki is itt van, Benjamin. Én vagyok közvetlen utánod.
Itt van Benjamin, ott szemben van a szerviz. Ciao Detonator. Hát az, melyik szervez, hogy lehet csatlakozni? A Discordhoz? Vagy a... amin játszunk? RTS. Mind a kettőnek ott van a parancsa. A... chatbe beírod. Nem tudsz felvenni banki kölcsönt. Hát, mert valószínűleg még nem járt... nem... nem dolgoztál annyit, vagy nem tudom. Nem tudom, hogy... 208 millió euróm van? Hol a bejárat, gondolom itt oldalt? Ja. Hú, azért kormánya mennyivel jobb. Hát, mindegy. Most ezzel bénázunk. Itt van Adrián, itt van Benjamin. Hello, srácok! Mindenki csipogöcsém, ezerre a játékban a szerverhez. A tracker szempént kell letöltened, és ha az megvan, akkor a tracker szemp oldalán az egy weboldal is, illetve egy ilyen kis applikáció. Szóval a tracker szemp így jobban hallhassátok. Na, szóval trackersmp.com, ott beregisztrál, beloginolod magad, azt a e-mail címet jó használni, meg mindent, amit a játékhoz regisztráltál, ott hozzákötöd az akkontodat, letöltöd, ott van egy ilyen kis download link, azt letöltöd, azt letelepíted valami 3 megabájtos program, azt feltelepíted a gépedre, elindítod, ott leellenőrzi az update-eket, ha van, akkor gyorsan leupdate-eli, és utána ott van, hogy join RTS, vagy start RTS, vagy nem tudom, valami ilyesmi. És a Steam ellened kell lenni 2 óra játéknak. Igen, igen. Nem lagol az RTS-szerre, amikor legutóbb próbáltam, néhány éve. Nem, szerintem most már jó. Nagyon jó. Sziasztok! Hello, Csiga! Csiga, ciao! Annyi problémám van, nekem csak Dresdában van. Nem akarjátok kivenni Lükvercből a kamionokat? Én ezzel léptem ki izébe, nyomtam egy eszket. Üdv mindenkinek, sziasztok! 35-en vagyunk, mi van? Tök jó! Srácok, lehet zenéket kérni, aki akar, hogy ne csöndbe a többieket kell hallgatni, sokkal jobb a zene van, és nem őket halljuk. Viszont én egy kicsit állítok, Csiga egy picit találhak, így. Toki, ő az elég jó volt, Fasírt jó volt, Csirek alig beszél, de az ő rá is húzunk egy kis hangot. És megjött az első zene, erre adok egy kis... így talán, de majd jelezzetek vissza. Na várunk itt egy kicsit, pár percet, és akkor mindenki elintézi a dolgait. Aki szeretne jönni, az jöhet nyugodtan. Csip-csip, gyere te is, ha van kedve. Kicsit lejjebb veszek talán a hangból. Fel kell SR-re lehet kérni? Igen, fel kell SR, és a link arra figyelj, hogy a zene az a YouTube-on zene kategóriában legyen, és több like legyen rajta, mint dislike. Ugyanis az be van állítva, hogy azt is figyelje. Illetve aki Csiga, itt vagy? Itt vagyok, itt vagyok. Vagy Fasírt, mindegy, valamelyikőtök, aki VIP. Ugye ti mind a ketten VIP-k vagytok? Én nem. Vagy nem tudom. Oké, ki, akkor akkor azt majd megnézem, hogy te az vagy-e vagy nem. A Fasír, te VIP vagy? Igen. Tegyél már be, Léci, egy valami értelmes linket, mondjuk az én egyik videómat próbáld meg belinkelni, hogy a bot engedi el. Most megpróbáltam megcsinálni azt, hogy a VIP-seknek legyen engedve a link. Szia Kinga, hali-hali. Chip-chip most felhúzta magát official egy-két dolgon, és most Stark Severin csak egy-két dolgot. 1-2-t vagy 20-40-et? Itt van Peti is?
Igen, itt vagyok, ha nem baj. Nem. Ciao. Még kicsit itt szenvedek, mert most raktam ide a kormányt még. Ó, jó van. Kicsit még várunk, hát még mindenki mozgassa néha a kamionját, hogy ne rúgjanak ki minket. De nekem 500 kilométer, és ott vagyok nálatok. Jó van. Doknak milyen sasos festése van. Csináljunk egyedi festés, vagy hogy legyen? Már megnézem addig én is a festéseket. Még szerettem az ilyen sima feketén. Makam beírta a izére? Jól láttam a Discordon? Oké, Fasírt be tudod tenni egy linket, és nem dobott ki a bot? Nem. Akkor király, jó, akkor sikerült beállítanom, mert nem tudtam, mert kétféle opció van a botban, ilyen, hogy VIP plusz, meg VIP exkluzív. És a supporta beszéltem, és... Ádán csipogtál. Igen, szerintem Makam írt valamit, de nem tudom, hogy csak... Makam írt, köszönt, hogy szia, hello. Ja. Fülesekkel vigyázni, kolompolok. Ja, ő valamivel játszik, mindegy, beírtam én is. Jó, én megnézem a festéseket, addig Csiga közeledik. Akinek még van kedve, az nyugodtan, és akkor... Na, álljon meg a menet, honnan van nektek olyan festésetek? Milyen? Hát Dokinak is ilyen... Látod, hogy milyen kamion? Nem tudom, nekem alapból ez benne volt. Az jó, hát nekem ilyen nincs van. Mi az Isten? Szerintem DLC. Nem. Nézd meg, hogy milyen kamionunk van. Neked milyen kamionok van. Nekem Volvo. Na, nálunk meg Scania van. Gagyi Scaniások. Van egy rossz, hogy a Mini Scaniával megyek. 40 perces indulsz dolgozni? Hát majd jössz legközelebb, nem probléma. Már mint az, hogy most hát nem tudsz jönni, ha nyilván meló van. Ez sem olyan rossz. Az igaz... Adrián, már tudjuk a Mercedet. Legyen ez. Confirm order. Ki tolat folyamatosan? Nem tudom. Én most tolatok, mondjuk. Passír, csak nem hordás vagy. Dragékkal tolod? Milyen dolog ez? Vagy nem Fasírt, vagy te vagy az? Ja, de. Te is? Öcsém! Na majd jól szólok izének, Dragnak. Törjön össze legközelebb. Én le is állítottam a motor. Nincs, én is menek, csak nincs letöltve. V8-as sas festés, csak Scaniára lehet tenni. Ahogy értem, aha. Csak szólok, kontrollál, nyomon szól, vigyázat. Adrián, úgy csináljuk, hogy egy picit mindenki így távolabb marad a másiktól. Igen, mert ez törőszerver. Igen, hát jó, mondjuk 208 millióval, tehát csak Adrián cseszne rá. Persze, nyomja, de melyik az? Jó, nekem csak 50 millió. Doki! Látom! Igen. Látom! Még mindig nincs megcsinálva, hogyha egy kupacba vagyunk, akkor egy helyre megyünk? Nincs. Jaj, Istenem, hogy ez... De külső megbízásba egy helyre tudjuk vinni a cuccokat. De külső megbízásra csak 90-nel lehet menni. Ez így van, de alapból 90-nel lehet csak menni a szerverem.
Micsoda? Komolyan, 90-nel enged engem is, az a plafon. Milyen szar szemet választottatok? De kim volt a szerver elején is, ott volt a 90. Az nem. Isten, a halál. Nem baj, kemények vagyunk. Doki 8000 órát ment officialan, úgyhogy. Ádám Premier plánba fogja streamelni, hogy kirepülök az egyik kanyarban. Hát úgy csinált, hogy ne. Legább lesz tartalom, érted? De legyen, hát miért ne? Mi mindannyian felelősségteljes sofőrök vagyunk, csak mondom. Fasit már elmenekült. Hova menti fasit? Kíváncsi vagyok, hogy mennyivel megy. Te most jövök pályán, de 90 a plafon. Szerintem kapcsolt hogy... el magadnál sebességkorlátozást. Ki van? A tabnál is a multiplayer menüben is ki van kapcsolva? Aha, mindenhol. Kimegyek a város. Nem, csak kimegyek én is a városból. Megnézem, hogy mi van. Ja. De nem mondom, hogy nem én vagyok a béna. Előfordulhat. Elég sűrűn. Nem, mert tényleg ez nem 90-es szerve. Mi az is sem láttok 80-nál többen menni? Hát az a városon belül van, ott mindig is le volt korlátozva. Hát de már kijöttem a városból. De én meg 100, most már 110-zel megyek. Apa. Igen? Akkor várjatok, akkor valami nálam nem jó. Nem, akkor az úgy lesz 90, hogyha elvállalod a fuvart, ugye akkor mehetsz csak 90-nel, valami ilyesmi volt legutóbb, nem? Na de faszit nem fuvarba jön. Én se. Vagyis csoki, na. Azon gondolom, akkor nálad van valami nem jó beállítva, mert 120 már kénytelen voltam fékezni, mert jött egy kanyar. Adjad már 120-ba kanyarnál, csak a gyengék fékeznek. Jó, ne haragudjatok, bocsánat, elnézést. Mi volt? Hát be volt kapcsolva a sebességlimit. Kikapcsoltam. Hogy kell? Option. Game preferences. Ez jó szám, mi ez? Azt mondja, törés szimuláció az legyen. Traffic offense, hát az nem. Show track limit. Az csak az, hogy mutatja, igaz? Rude speed warning az nem. Ennyi, ugye? Azt mondja, azt máshol nem kell kapcsolni, csak a Rude Advisor speeding warningot. Elméletileg kikapcsoltam, és még mindig benn van a sebességlimit. Sebességlimiter kikapcsolom, escape, és ugyanúgy vissza fogja rakni. De miért? Mert van egy olyan menü, hogy megnyomod a tabot. Igen. Jobb klik, alul a fogaskerék. Igen. Ott van valahol a generálban. Ó, speed limit. Oké, elméletileg megvan. Köszönöm szépen. És akkor most a játékon belül is ki tudom kapcsolni? Hát elvileg akkor... Mert néha a frissítésket csak úgy engedi el, ha engedi, ha alszol, vagy gyors utazol. Igen, hát most akkor menjek vissza Dresdába, megint azt induljak el előről. Ne, hát gyere, hát már felét levezetted, nem? Na hát még 300 km hátra van, de most ez de azt nem teljesen az előbb, hogy 200. Nem, 400. 400-ot mondtam. Ja. Rálok dokira. Teljesen simán elmegy 120 felé. Akkor jó van, akkor nem limites. Hát mondjuk a külső fuvarra valóban ez a baj, hogy azzal limitesek leszünk. Hát bevállalhatjuk, nekem mindegy. Én nekem is úgyis saját pótkocsim. Tényleg, hát nekem is van saját pótkocsim. Azt hol veszem fel, azt a műhelybe, igaz? Garázsnál, igen. Én azért szoktam a garázsnál várakozni, hogy a többiek fuvarra váljanak, mert addig én a válogatók a pótkocsik között, melyiket viszem. Oké, megyek a garázsba a pótkocsimért. Öcsém, ez kormánya, az sokkal jobb lenne. Megszokás kérdése. Hát azért mondom, igen.
Várjál, hol van a garázs? Arra, igaz? Ott. Ja, ez nem Anglia, ugye? Na jó, 140, nem megyek, mindjárt ott vagyok. Na. Fokkal jobb. Csak összejön. Ma egyszer kellett kikapcsolni neki, sose fogja visszanőni. Igen, az általában így szokott lenni, amikor az ember megérzi. Megcsúsztam. 140, kicsit veszélyes. Úgy érzem. Oké. Be is kell állnom az izébe a pótkocsihoz? Már elég ide a garázshoz bejönni. Ja, tudtam, csak nem sejtettem. Úgyis be fog ide rakni mellé a sarokhoz. És hogy csinálom? Kiválasztod a pótkocsit, hogy felcsatolás, akkor ide be fog rakni a sarokhoz. De hol választ, hol csinálok itt bármit? Van nincs. Mi? Van saját pótkocsit? Van, hát biztos, hogy van. Akkor megnyomod az eszképet. Állj már meg. Azt mondja a trailer manager. Igen, pótkocsi kezelő. Van egy szigetelt, meg egy nem sziget. Ja, hogy ez nincs nálam. Ezt föl tudom innen venni? Várjál. Fuvarban vannak azok a pótkocsi? Garázsban van. Akkor kattintsál rá, hogy... És use, nem? De use vagy relocate? Először át kell érted ide a Frankfurtba, ha nem itt van. Oké, akkor relocate to Frankfurt. És most ahol használod. Oké, sikeresen áthelyeződött, és most használom. És akkor lépj ki a deszképből, és ott lesz rajtad a pótkocsi, és a sarokon át. Ha. Jaj, de szép a kabigyon! Adrián, itt fekszek a kanya. Mi hát? Részeg vagy? Te mit csinálsz ott? Te fasír? Tehát te azt ott csináltad ott? Nekem nagy barátom. Ja. Nekem másom nagy. Az mit csinál ott szembe? Pont, hogy ott fekszik a kanyarba. Ja, hogy ebbe a kanyarba? Jó éjszakát, Adrián! Srácok, valaki szeretne jönni, gyorsan indítsa a játékot. Vannak ilyen sárga jelzéseim, az nem biztos, hogy jó jel, nem? Milyen sárga jelzés? Hát a műszerfalamon ilyen mindenféle értelmezhetetlen kínai jelek. Hát talán nem kellett volna összetördelni a kamion. Micsoda, you should unlock... Mi? Hát unlockol van te majom, nem? Meg kell állni? És stop, vagy a parkoló izé előtt megállom. Ja, az a jel! A... Valami ízé. Az egóm nagyobb? Hát is. Meg a fejem. Doki, te vettél föl ízét? Jó. Ah, fölcsatoltam, már jövök. Ó, Doki jön a fölcsatolhatóval. Végetek van. Úgy kánom, hogy ne tudjon a háttam mögé jönni. Adrián, nem úgy neked hova szól a fuvaros? Ez egy admin, aki kocsival van? Vagy most már lehet autót használni? Nagyon szerverekkel lehet autót használni. Kinek pattog folyamatosan a mikrofonja? Ez a valamit kéne kezdeni, srácok. Petinek. Peti, meg tudod nézni, hogy miért pattogsz folyamatosan? Igen, utána nézek. Köszi. Ú, de rég, asztra. Ernyóval ide beállunk. Azaz, mindenki egyszerre, ahogy tanították. Életek közül kinek melyik van meg? DLC-k? Nem tudom. Valakinek itt... Az Pasírtnak a hátsó kerekén nincs semmi, az mi? DLC... Próba. Valami... Neked a hátsó kerekedem, ami DLC ízét jelez. Igen.
Igen, Kroner. És akkor én ezt nem látom, csak beírja, hogy... Tedd meg a DLC-t. Azt, ezt. Üdv mindenkinek, sziasztok, hali srácok. Egyszer elindulunk. De örülök, már ennyien vagyunk itt. 1, 2, 3, 4, 5-en. És még jön Csiga, az már 6. 60 kilométer még. Jó van. Úgy jön, mint a Csiga. Tényleg, hát Csigával hogy fogunk előre haladni? Ha úgy vezet, mint egy Csiga. Már nem hiszem. Hát főleg, hogy H-váltó van berakva, és kontrollerem van a H-váltó. Hát felezővel az... mindenne. Hát az kurva jó. Tudnám, menni mit, fog. Mit jelent. Fasi! Úgyhogy a kontrolleren a kuplung, az a jobb joystick-a lefele húzod, a balossal meg be tudod rakni 3 fokozatba, és akkor még felező, akkor megint 3 fokozat, felső fokozat, és megint 3 fokozat. Megnézzük, hogy Fasírt keresztbe áll be. A nagy kaminyonos. Az a rossz, hogy valamelyikötökhöz próbálok igazodni. Hát teljesen... Ferdén áll, csak nem merem mondani. Én teljesen jól állok, jó, Doki? Tehát te velem legyél. Mi jól állunk, Fasírt, akkor. Ennyi. Csak azért mondom, jobb oldalon mondom, itt van a Benjamin, ahhoz is próbálok igazodni hozzád is. Benji fér Ferdinát beállt, arról nem tehetünk. Nézd egyébként meg. Egyébként mindig fottog a mikrofon? Nem, most nem. Most igen. Akkor jó, akkor vagy lekönyököltem, vagy valami egyéb okból fottogott. Mármint tudod, olyan mintha, mit tudom én, hozzáérne valami papírlaphoz, és akkor az folyamatosan mozog, vagy ilyen. Vagy valami, nem tudom, ez olyasmi inkább, nem? Olyan hang. De most nem. Akkor jó. Kicsit az zajcsökkentést ezt bekapcsoltam, aztán... Ah, így jó, aha. Jó van, Fasit, jó lesz az már csak. Menjünk már. Kitolat még mindig? Fasírton kívül? Nekem O3-ban van, úgyhogy mindenki nem mindenki kapcsolja ki az motort. Ott jön már Csiga szerintem. Kéne csinálni egy... Gyere már előrébb egy kicsit, Fasír, te nem látod a sort? Hogy kell fotómódba menni? Azt mondja itt kintről, ugye? Nem, hogy van? Nem ki kell eszképelni a fotómódhoz? Ja, itt van, new screenshot. Nem. Várd meg, ott van túloldalt már izé Péter is, csak fotómódra rá. Jó, megvárom. Én megölem, nem megtaláltalak titeket, épp az előbb húztam el kamionnal. Itt állunk a izébe. Igen. Csak nincs haját kamion, úgyhogy ez most így. Ó. Oh. Csigát kérjük kicsit előre, azaz, szuper. És nyomunk innen egy screenshotot, ha ez az autós, nem tudom ki, és elmegy innen. Photoshop. Photoshop van itt az autóval? Hát menjen már innen. Nem, hát majd ki kell szedni. Én gondolom lesz olyan okos, hogy ott fog izélni, volckodni. Mondom. Hallod, menj már innen, mert szájol össze verve. Megjött Csirek is, jó van. Megvárjuk Csireket, míg beáll. Nekem nem, most egyébként nincs is fuvarom, tehát nem tudom, hogy csinálja a játékot. Senkinek nincs fuvarja, ne aggódj. Így Frankfurtból semmilyen fuvar nincs. Látok, csak a zenein állítottam, azért van ez a sok csirke. Na, tegyél már vissza te játék, azaz. Na, Csirek is ide áll. Jó. Külső megbízásos annyi van, mint a személytanul. Állj közelebb, Csirek, a csokihoz. Kicsit. Gyere, simulj ide! De külső megbízáshoz is saját gép kell, nem? Nem. Igen. Csirek, halló! És az a baj, hogy innen Frankfurtból nekem nem ad feladatot, konkrétan semmit. Valaki szóljon már Csireknek! Hát akkor annyit tudunk csinálni, hogy amerre megyünk, ott valahol fölveszel útközben.
Hát vagy csak gurulsz velünk, azt is. Ja. De mondom, ahhoz is leginkább saját gép kéne. Te csirke, miért vagy a DC-n, ha nem hallod, amit beszélünk? Halló, halló, csirke, gumi csirke, hello! Nekem öt oldal a külső megbízások, csak innen. Nem, az a lőhely, hogy a saját pótkocsira semmi fuvar. Nem baj, srácok. Nem a mi nem a fuvarért dolgozunk. Na, csirke, ez eljutott az info. Persze, mert beírták itt a cseten. Játékban. Na de hát itt van velünk DC-n. Hát... Jó. Csak jó lesz. Igazából nekem mindegy hova megyünk, mert pótkocsival vagyok. Tehát olyan, mint a fuvarba lennék. Jó, állj meg csirke. Úgy se hallja. Ez az. De akkor külső megbízást nem akartok, mert nem akartok 90-nel menni. Mondjuk azért úgy legalább nem igazán törnék össze magunkat. Nekem mindegy, döntsétek el, én vevő vagyok. Figyelj, 208 millió van, úgyhogy mindegy, hogy összetöröm-e magam igazából vagy sem. Én mínusz 2700-ba vagyok. Hát srácok, szavazzunk, tessék. Nekem nincsen most sok pénzem. Jó, Doki, jó, hány milliárdod van most? Hát 1.527.400.744. Na akkor nézzünk externál kontraktot? Az a külső neked? Vagy igen, mi? Hát igen. Lehet felőlem. Jó, akkor mindenki externát nézzen. Akkor csináljunk egy olyat, hogy próbáljunk meg ugyanolyan cuccot fölvenni. Elvileg mennie kell. Tartály. Tartály, oké, legyen elsődlegesen tartály. Nekem van Mannheim, mire van? Ja, hogy ott külön ki lehet választani, hogy tartály legyen, vagy mi? Nem, hát csak látni lehet a képeken, hogy mi az. Igen. A rendezés mire van nektek állítva? Nekem út hossz. Ja. Lefele vagy fölfele nyíl? Fölfele. Jó. Na én aludtam egyet, és egyből vannak saját pótos fuvarok. Ja tényleg most sajtam pót van, de akkor lecsatolja, nem? Persze. Na, hát akkor maradjunk tartálynál. Szerintem az a jól néz ki. A narancssárga? Aha. Nekem van Linzbe. Linzbe? Hát nekem van Mannheimbe, Nürnbergbe, Menjünk Nürnbergbe, mert oda van nekem is. Duisburgba. Oké, Nürnberg eddig. Oké. Kinek? Jó, Nürnberg, oké. Tokinál van többiek. Nürnberg tartálykocsi. Nekem tartálykocsi nincs, de helyett a raklap lesz. Egyetlen nincs tartálykocsi. És hova mész ott Nürnbergen belül? Hát még sehova. Még nem választottam. Nekem kettő Nürnberg is van, csak azért kérdés, mind a kettő tartályos. Hát de én még végig sem néztem a listámat. Ja? Tehát a többiek... Én még nem tudok tartályt. Egyáltalán? Nincs skillpontom még rá. Jó, ja tőlem. Jó, hát akkor mindegy. Akkor azt hiszem Petinek sincs skillpontja rá, többieknek meg van. Nekem az a legjobb, hogy egyáltalán nincs semmilyen fuvar, ahova lehet állni céghez, ott se ajánl fel fuvart, mert Frankfurtba ide települtem, és itt nem ajánl fel egyáltalán fuvart. Hát akkor csak akkor te majd, most aztán. Akkor te üresen jössz velünk, és majd megnézzük. Várjatok, akinek nem mutatok. De gondolom az a baj, hogy üresen, mert nem tudok menni, mert nincs saját kamion még. Jó, hallgassuk meg az... a fasírtot, mert... Akinek nem mutat fuvarokat, az keressen egy parkolóhelyet, és aludjon ott. Nyomjon az alvásra. De neki összesen 4 órája van a játékban. Meg se kamionja, semmije. Hát neki valószínűleg azért nem mutat külső fuvart, nem? Ja. Hát vagy annyit tudsz csinálni, hogy kilépsz és leszedsz egy mentés gyors. Nem. Külső fuvart azért nem mutat neki, mert nem regisztrált az Eurotrackra. A World of Trackra. Akkor Peti, akkor nem tudom, akkor valahogy próbálj meg valahonnan fuvart felszedni, és akkor gurulsz itt vagy addig velünk, és akkor majd indulunk, amikor vagy. Próbálkozom, de nem külső fuvart, egyáltalán gyors fuvart próbáltam, de ott se ajánl fel semmit. Jó, hát mindegy, akkor most letoljuk ezt, és akkor majd ott is nézel esetleg. Próbálkozom addig valamit így összehozni. Jó, akkor tegye föl a kezemet az, akinek van Nürnberg, elfogyott, nem, hol van?
Nürnberghez tartál kocsia, vagy Nürnbergbe címe egyáltalán? Nekem van. Nekem van. Jó, akkor mindenki Nürnberget vegye föl. Oké. És akkor, ha esetleg nem egy helyen kezdünk, amire talán kicsi az esély. Hát a tartály kocsiban az olajnál fogsz kezdeni. Jó. Ha valakinek problémája van, mindig szeggel az olajt. Jó, majd leszívjuk. Nekem 1 kilométerre kell fölvenni. Jó, oda megyünk. Már félek előre. A magyar horda. Zavar, akkor letörben. Csak nálam van mindenkin pót. Nélkül. Csirke! Próbáld már meg a Discordot használni, fiam, hogyha itt vagy velünk, baszod, mert ezért vagyunk itt fönt, hogy halld, amiről beszélünk. Ki állt így? Külső megbízást teszel fel, akkor leveszi a pótot és visszatesz neked a garázsba. Várj, itt föl kell venni újra? Hát itt most fel kell, akarszom a pótot. A izét igen, de jó, oké, nem kell. Tudod, a zöldre nem kell. Régen, mintha úgy lett volna, nem? Nem, az a vállalkozói fuvar. Ez a vállalkozói jó? Valamit írt Csirek, csak nem tudom mit. Adrián megborult. Hát Adrián ilyen megborulós, azt már figyeltem. Csirek mit írt, azt hogy tudom megnézni a játékban? Y. Jó, nekem szórakozik a netem, léptem majd Twitch-en írvatom. Hát akkor jó, akkor az úgy. Akkor lép... hát... Mondjuk akkor mindegy, hogy itt vagy-e, úgyse hallod, amit mondunk. Legalább hallanád, amit beszélünk. Az nem lenne hátrány. Autópályán félreálljunk, vagy hogy legyen? Hát itt van mindenki, hát mindenki itt van. Úgyhogy tulajdonképpen itt kimegyünk, besorolunk aztán. Jó van, akkor én kijövök már az utcára. Ja, menj ki. Aha, én is itt vagyok már mögötted, én már felszedtem. Kormánya játszol, jelenleg billentyűzettel nem volt kedvem nekiállni a kormánya baszakodni. De aztán most meg úgy vagyok vele, hogy lehet jobb lett volna, de most már ez így lesz. Ez nagyon után néz ki. Csigának van valami olyan DLC, ami nekem nincs meg, és konkrétan nincsen első lett állítója. Scania tuning. Mi van, gyerekek? Nem tudtok kifordulni? Azt hagyja, lefulladtam. Jaj, milyen... Doki, hát milyen kamionosokkal hozott az... nekem szólott. Milyen kamionosokkal vagyunk itt körbevéve? Na, egy kis helyet hagyjunk azért magunk között, jó? Mert azért ugrálni fogunk azért. Akkor tartsunk be minden szabályt, oké? Hogy kell indexelni? Hé, hey, Adrián! Hát ez mi? Adrián nem tudja a crest. Az előbb jött nekem szemből, Adrián, úgy minden shit. Adrián, próbáld betartani a szabályokat. Kaptam chill... Úristen, basszus! Várjál! Pont mire kimondtam volna, kaptam még egy chillt. Répától köszönöm szép... Várj, Index. Ádám, Isten segítsen az utadon. Köszönöm szépen, atyám! Gábortól is kaptam chillt, köszönöm szépen, hali-hali. Üdv mindenkinek. Srácok, nem tudom, aki esetleg nem volt itt, csináltam új cheer badge-eket. Sajnos a Twitch úgy van beállítva, hogy csak 1000 felett mutatja. Tehát ha valaki 1000 cheert, vagy annál többet küld, a 100-asra nem lehetett beállítani. Ja, mondtam, hogy szabályosan, de nem indexelek. Én meg szerintem rájöttem, hogyan tudok megoldást találni arra, hogy így szépen tudjak csapódni hozzátok, mert csak azt kell megtalálnom, hogy tudok indexet beállítani. Index alapból a kapcsolzárójel, egyik-másik. De nem kell indexelni, hanem akarsz, amúgy ez csak ilyen hülyeség, de... Csak kormányra, hogy a feltálva, és így most azon próbálom
találni. Jó. Figyelj, billentyűzet is. Jó. 50 körül gurulunk egy. A többiek jönnek? Mindenki jön, srácok? Én itt vagyok. Megállt a csipa a piros lámpánál. Akkor itt megállunk oldalon. Megállt a piros lámpánál. Hát azt mondjátok, szabályosan megyünk. Jó, de hát az ennyire nem. Ádám? Ja, hát de engem megbüntet. Nincs kikapcsolva. Istenem! Na most, aki engem visel, az úgyis tudja, hogy kb. 3 percig tartnám ez a tartsuk be a szabályokat feeling. Ó, jól nézünk ki. Mentetek Nürnberg fele? Hát fogalmam sincs. Én ilyenkor elindulok, és arra, azért van GPS. Miért akarja ki az egész képét a csír nálam? Nem tudom, miért akarja ki. Hát mert akkora most nálam is kitakarta. Igen? Akkor valami elállítódott. Ciao, Suri, halihó, mi a helyzet? Akkor valami állítódott, srácok, nem tudom, akkor majd live után megnézem, néha vannak ilyen hülyeségei. Hát múltkor ugye a Patreont nem tudtam beállítani, azóta sikerült, Doki. Na, kire. Megyek! Ádámnak a lámpád világít? Kicsoda? Kell lámpa? Lámpád. Aha, na jó. Világít. Hát szabályosan közlekedünk, világít. Hát hogy ne világítom? Jó. Nem sértem a kérdést. Már kirakta volna a szerverről, ha nem világít a lámpája. Nem, most kapcsoltam be. Nem rakott még. Nem. Engem? Engem? Látják, hogy figyelj, először is veszélyes anyagot szállítok, érted? Bedühödök, mint a Rimworld-be. Ádám, mi a szerver? Elkezdek gyilkolni, érted? Mi ez egy suri? Hát láttam, te még reggel Wasabinál írkáltál. Nem aludtál sokan. Nem, nincs gond, Kexi. Nem tudtam, hogy mi a vagy miért... Miért elállítódnak ezek a... Hiába felhőbe ment. Akkor itt most speed limit van, tehát nyomhatom, és nem enged tovább, nem? Aha. Akkor nyomjuk neki. Jihá! 5 órát aludt, hát az nem sok. Mondjad? Bekapcsolod a tempomatot, akkor sem megy többen. Az jó, mert 90-en megyek a 60-as táblánál, tehát az... Az és akkor hogy? Neked drága fúvardat, úgy érzem. De akkor nem úgy van, hogy a izét... Ja, meggondolom, kikapcsoltam, mi? Mi? Ugye ezt a speed limitet, a tab, fogaskerék, mit tudom én, amit mondtál. Igen, lehet, hogy azért enged... A World of Trucks-os megbízások az mind 90-re vannak leszabályozva. Ja, csak a 90-et szabályozott? Tehát amikor 80-as sebességhatár van, nem tilt le 80-ra? Nem. De gagyi. Akkor, ha így külső van, városokon belül van a 80-as sebesség határ. Hát de nekem most 86 jelez, azt itt vagyunk kívül. Nem úgy ott a maga a játék korlátoz be 80-ra. A városon belül. Így amikor kint itt vannak kint a táblák, ezzel nem foglalkozik semmi. Miért lifeg így a kamionom? Hát ez eddig nem lifegett. Ja, mert vissza lett rezetelve, mint... Hát így nem tudok 140-nel a kanyarba menni. Hát tudsz egyszer. Hát de nem, mert hát bebillan. Az nem biztonságos. Tudod, én meg biztonságosan vezetem. Tudod, azért megszoktad, hogy kormánnyal mész, és azzal ívet tudsz húzni. Hát én húzok ívet minden öcsém, ha hasmenésem van, akkor is. Csak akkor másfajtát. Adrián 140-nel vett be egy kanyart. Tehát akkor azt nem vetted be, csak akartad. Ez már csak jön. Amatőrök. A 140-nek kanyarodni nem egészséges. Hát meg ott már nem is kell, hát 140-nek kiegyenesíted a kanyart, érted? Ott már téridő görbületet hozol létre, és már nem kell kanyarodni soha.
lopok valami mentést. Hát az ilyet, ilyenne ne büszkék egy Adrián, maradjunk annyiba, jó? Tényleg, tehát most igazából nem egy nagy cucc ezt megcsinál, de már múltkor is ez volt veled. Emlékszem rád. Már akkor is leszedted egyszer, és mondtad, hogy levezetted addigra az időt, hogy legközebb tudjál jönni. Levezette azt. Azt ez egy ilyen szilveszterkor volt, másfél hónapja. Nem is lehet ez lesz végül, mert most így nem igazán szeretne közre működni a játék. De miért, mi van? Továbbra is az eddigiek, hogy... Nincs fuvar. Kicsit... Nincs fuvar, meg nem mindig működik minden tökéletesen, még kicsit ugye beállítás, akkor is vannak problémák, meg ilyenek. Ó. Oh. De Péter, mondom, próbálj meg aludni egyet. De ne a gép előtt, tehát a játékban. De amíg nincs saját kamionom, addig aludni is tudok. Milyen de játék ez? Hát kihasználja az embereket. Hogy ne tudnál, ugyanúgy beengedi. Hogy? Szerviznél, vagy bárhol, ahol van egy kis ágy szimbólum, oda mész és ráállsz. Csak köszönöm, a bérelt kamionnal, nem a sajátod, de a bérelt kamionnal mész oda. Jó, akkor mindjárt megpróbálom csak. Vagy toljad, ameddig nem tudsz úgy hitelt fölvenni, hogy tudjál venni kamion. A hitelt az mi alapján? Tehát mikortól adja? Az... Levezetett uvarok után. Ha? Mi után? Levezetett uvarok. Ah, értem. Nagyon rángatózik a kamion. Jó, mondjuk likvidet viszünk, tehát azért az megint más vezetni. Én 25 tonna gázolajat viszek, nem likvidet. Én is. És a gázolaj az nem likvid? Nem, az gázolaj. Oké, okay. Tehát az nem folyékony anyag. Az igen. Ne, ezt a kurva Isten. Nem, mert nem lehet meginni. Miért ne lehetne? Megiségre álltam most. Hát attól még meg lehet. Toljatok, ha nagy kanyar jön előttem, mert szemből nézem a kamerát. Hát... Megijedtem. Megvan a nagy kanyar? Ne, hát majdnem. Nem, már visszafordultam már. Ilyen ez csak az a kamerát. Hát jó, mert hirtelen elkezdett közeledni hozzám a szal, akkor hát nem vagyok hozzászokva, hogy közelednek felém. Elég távolságtartó vagyok, érted? Egyszer mindent meg lehet írni. Ja, ott a megoldás, ezt mondtam. Engem megelütött az autós. Az hogy? Zöld lámpám volt, bevettem a kanyart és nekem jött oldalról. Király. Ugyanaz a I Love Honda vagy ki az Isten? Itt lefordulom, srácok, tudom. Jobbra. Én elkanyarodok, jó? Nem mersz felfordulni itt jobbra. Indexeltem, öcsém. Hát azért az ritka alkalmak. Emlékszem, egyszer vezettem valahova, így real life, és Dokival beszéltünk közben Viberen. Így egyszer csak mondja, hogy te mi az a kattogó hang nálad? Hát mondom, már hogy mi? Hát hogy Index? Hát mondom, Index, hát kanyarodok. Azt mondja, te szoktál Indexen? Meglepő volt. Furcsa hang volt. Ja, neked BMW-t mondok? Hát... Nem, neki Audi-ja volt. Jó, hát otthon Audi volt, itt... Itt 540 ível kezdtem az életem. Nem csodálom, hogy nem Indexen. De hát azt én otthonról hoztam, azt a mentalitást. Itt megtanultam indexelni. Otthon nem volt divat. Mondjuk otthon is volt BMW-m is. De. Mindjárt beérünk, köcsém. Balesetmentesen lehúztuk a... Hello, Bali. De Balu is itt volt az előbb, nem? Vagy csak... Rosszul emlékszem. Nekem ezt be kell állítani, ezt az billegést, mert... Ez idegesít.
70 a megengedett. BMW-vel innen szám. Eszedben ne jusson. Mi? 70-e menni? Piros lámpánál megállni. Ja, ez... Ádám, hogy balesetezett volna? Sose szoktam. Eleve zöld... hogy mondják? Zöld hullámot állítottam a hackereimmel. Mondom, zöld hullámot állítottam, ott van -e. Ennyi! Volánul zöld, mi? Ez zöld hullám, öcsém. Hát úgy végigjöttünk a zöld hullámba, hogy kell. Hát miről beszélsz? Kicsit rosszabbul kanyarodtatok. Kicsoda? Hát úgy mindenki. Hát én nem. Jobb oldali sávból balra. Na maradjam! Maradjál már! Kamionosan kanyarodtunk. Jaj. Ja, oké. Na, én kikapcsolom a bírságot, mert veletek eléggé... Mi? Mi csoda? Jó, hogy az ilyeneket ki lehet kapcsolni? A persze! Oké, jó tudni. Úgy érzem, most már több szerencsém lesz ilyen fuvarokkal, meg ilyenekkel. Sőt, olyanokat talán... be tudsz állítani, amit én most befogok, hogy ne billegjen így a kamion. Az jó dolog. Azt mondja, option, az hogy van? Game preferences? Random road event. Azt tegyük ilyen tegyük maxra a random road eventet. Nekem az maxon van, de néha bugos. Trader... Hát a trailer stabilitás az maxon van, basszus. Akkor hogy? Braking intensity maximális. Hát maxon volt, akkor csak a folyadék miatt lifegett így. Lehet. Jó. A sportkocsit is ugyanúgy billeg. De eddig nem billegett ennyi. Na mindegy. Azért meg kormánnyira vezet. De... Nem csinálsz fel hirtelen pötköléseket a kormányban. Ó, azért? Aha. Megnézzük Csigát, hogy beparkol. Hogy szoktuk idegesíteni a többieket, srácok? Hogy ráállunk a fejére, hogy ne lásson ki. És nyomjuk a dudát, igaz? Hát... Nem. Nem megy. Csokit nem lehet idegesíteni ezzel. Á, de! Kicsit bezavartuk. Milyen árnyékod van neked? Mi ez a fekete kocka itt alattad? Nem tudom, milyen fekete kocka. Nem hol? Tudom. Hát ha live-odba belenézel... Tényleg. Most látod itt. De nálad a pótkocsim is teljesen máshogy néz ki? Ez nem miért piros? Én nem tudom. Milyen szín kéne, hogy legyen? Kék-fehér. Csiga? Megvan a Schwarzmüller DLC-ben. Ja, tényleg. Oh. Tényleg. Nekem konkrét az egész kamion DLC-s, ahogy nézem. Na. Nagyon csinin néz ki nálatok. Akkor megint külső? Mehet felőlem. Jó, szinkronizáljunk egyet. Mit vigyünk? Dobozost, zöld konténer, shoulder van nekem. Traktor. Külső megbízás? Hova mondod, Ádám? Még sehova. Diggert nézzetek. Digger 500-as. Nekem van egy Hanoverbe. Az van nekem is. Akkor olyat keresetek. Digger 500. Neki megvan a pótkocsis DLC. Olyan azért, aha. Nekem szerintem nem lesz olyan fuvar. Nincs. De Stuttgart, azt mondtad, ugye? Hannover-t mondtam. Ja. Majdnem jól hallottam. Akkor keresnem kell valamit Hannoverbe, ha van. Digger 500-at nézek még, mert nekem van például Stuttgartban van. Valakinek még Digger 500 Stuttgartban? Van, én már veszem föl. Na jó, de addig neve... Jó, mindegy. De nem biztos, vagy akkor hogy... nem veszem föl addig, de... De azt hittem mindenki rá bolintott. Stuttgartban van? Oké, répa, vagy fasírt. Nekem is van Stuttgartban. Akkor Stuttgart Digger 500.
Csináljunk okay, így majd valahogy egy fotót, hogy mindenki ugyanazt viszi, az is jó lehet. Ami át tudsz menni, az nem akadályoz meg semmiben. De egy ilyen kamionnal a betonfal se. Ott... Betonfal? Egyébként saját kamiont mennyire lehet szerezni? Hát 100-tól. 140-től. Most mi? Most már 140? Hát 100-tól hol kapjál te kamiont? Hát valami 95 vagy 105 a legelső kamion. Itt álljunk meg egymás mellett, benne a telepen, vagy mellett? Megálltunk, igen, szerintem álljunk meg bent, ja. Itt jó, vagy álljak valamerre? Jó, az majd innen-onnan melléd állunk. Már mondjuk legfeljebb veszek egy autót, azt megyek azzal mellettetek, mert azt lehet 50 körül ér már. Az a tudsz utánfutott mondjuk, lakókocsit. Az jó mondjuk. Mert valószínűleg a live végéig nem hittem, hogy lenne annyi pénzem. Ja, valakit bekereszteztem, bocsi. Csigán nem látszik a izé. A traktor. Hallod, Csiga, te hekkelsz, bazeg, Epto. Nem, mondom, megvan az összes DLC. És DLC és ez a pótkocsi is. Na, a legolcsóbb az az Iveco, 96.550. Na, hát jól emlékeztem akkor. Nem, mert azt mondtad, hogy 95-öt pontam, hát bazeg. De mégse 140 ezeret, mint te, érted itt nagy zósz. Na jó, csak én kamionról beszéltem, az nem Iveco. Tényleg furan álltok a pótkocsim. Egy kicsit. A Young Benji ügyesen. Addig én megyek fotómódba. Júj, ez így csücskös volt. Ámellettem a rendőrautó lámpán elébb sikerült megállni a piroson. Na hát, ez mi van, nem megy utána. Rendőr sem mehet át a piroson. Én sem mentem végül, hogy kb. 2 mm-en volt még avonalig, de megálltam. Na most akkor szinglőpére játszol? Én nem. Csak mivel nincs fejed gépem, úgyhogy így itt is csak fuvarozni másik cégnek. Kísérő autó a túlméretes szállítmányokra. Hát ez nem túlméretes egyik sem. Megint fasírtra kell válni, azt az is üres bejön, nézd meg. Hát így azt a sok értelme van traktoros fotózni, ott ti meg üresbe vagytok. Jó vagy Photoshopból, nem? Nem. A vállalkozóiba ki tudom választani, hogy milyen pótkocsi legyen. Hát de... Nézd meg, be, sorba se tud beállni egyenesen az a fasír. Hát gyere már előlébb mi két Péter, töcsém! Na, nyomtam egy fotót. Na, csapjunk a lovak közé most már. Jihá! Indulok. Én nekem mindegyiken fönt volt a traktor, nem tudom, miből jutom. Jó, hát mert neked megvan a DLC. De mi szegények vagyunk, nekünk nincs meg. Mindjárt elkezdődök sajnálni. Hát már ideje volna. Elmozdulok kérdez bár könnyet, jó? A Train Simulatort kell megvenni, meg ahhoz az összes DLC-t. Csak 6500 euró. Biztos élvezném. Te most frankon állsz a piros. Szabályosan vezetünk. Hallod, itt mögötted már hernyóba állunk, hallod? Hát ez ilyen, hát miért? Az életben mit csinálsz? Hát ez egy szimulátor játék, ahol szimulálod az élet eseményeit. Ja, értem. Akkor kapcsolod be a légféket is. Szerintem be van. A bírságokat. Na. Hányszor bírságodtak meg engem, Doki? Na gyertek már!
Most ez a piros meg nem volt olyan fontos, mi? Ez nekem még zöld volt, jó? Az egész chatem látta, hogy zöld volt. Ezért ezt a kamiont is szeretem, így kár, hogy kicsit érzékenyebb a kormányra, mint egy sportautó. Hát ezeket be tud állítani. Szerintem a beállításban. Milyen kormányod van? Logitech típust azt így... Na, Logitechhez tölts le, van egy ilyen kis segédprogram. Nem volt piros! Ilyet ne csináljatok! Ádám állt meg megint a piros, ne? Azt várta, hogy kikapcsolják, hogy majd akkor most itt lehet emberkedni. Aha, ezt. Tessék, répa jól látta, zöld volt. Jó, akkor vezetek a saját stílusomba. Na. Most, hogy már mindenki mögöttünk, össze-vissza törte magát egyébként. Figyelj, ilyen a verseny. Én jobbra kellett menjek, te neked nem? Nem. De hol várod te fúval? Mit tudom én? Kérdezem. Hát nekem erre mutatja. Nekem is. Nekem is. Akkor Doki hibáztál. Vagy másik útvonal van neki berakva. Preferáltnak. Nem tudom. Na, Doki már különszkedik, nézd. Hát, ez van. Doki, melyik városba vállaltad el a fuvar? Mindjárt nézem. Hannover. Ja, hát akkor persze, hogy más felé. Nem itt volt, hogy mondtam, hogy még ne nyomjál rá, hogy kiválasztjuk, hogy izést, te meg mondtad, hogy már rányomtál. Nem lehet, hogy nem, azt fogadta majd, el? Hát akkor mi van, majd oda megyek, hát nem érdekes. Jó, hát mondjuk neked 67 millió garázsod van. De nekem mindegyikben van. Nem tudom, miért nem mondtad le a fogadat. Mert nincs rá pénze, hát a komissziós. Nem. Megbírság éje al a család. Másfél milliárd euróból nem lehet kifizetni ilyen bírságokat. Mi az Isten zene ez? Ki volt ez? Ja, most lehet tolni a mulatostól kezdve minden, mert nem hallom. Engem meg nem zavar. De furcsa az a 90-es. Ja, hát ne is mondd. Nektek mennyi idő odaérni? 2 óra 35 perc. Egyébként akkor mi van, mikor az AI-k úgy összetolták egymást az autópályán? Hát nyomsz egy F7 Enter-t, akkor betesz a szervizhez. Nem engem, csak úgy két autó szembesávba, hogy összecsobbant egymásba. Hát semmi, egyik jelenti a másikat, aztán majd lesz valami. Akkor melyik városba mentek, Ádám? Nem tudom. Stuttgart. Stuttgart? Ja, igen. 8 tonna diggert viszek. Déve mondtad? Hogy mi? Stuttgart? Nem szóltam, nincsen. Mi van? Csak én nem értem? Igen. Szerintem igen. Mi az a Stuttgart? Nem volt Stuttgart. Hát. 8 tonna digget. Igen, a digget mondtam D-vel. Mi van? Magyarázzatok már! Addig itt meg a tankon. Nem egy igget mondtál esetleg véletlenül helyett. Az jó. Ja, király, köszön, hogy kimondtad a live-omba. Fassa! Te nem érted, hogy miről van hát szó. De attól még nem azt jelenti, hogy ki kell mondani. Mondd azt, hogy afroamerikai. Sötétbőrű. Indián akkor. Bantu néger. Na, na, opa. na, elég. Elég. Hozzátok költözök, ha nem lesz bevételem. Nem tudtam, hogy te is csak azért csinálod. Hát ezt én viszont nem titkolom. Na lényeg, hogy most már értek, hogy miről volt szó. Én nem vagyok rasszista, úgyhogy nem is értem. Én ilyen szavakat sose használtam. Jajajajajajaj. Hát mondom. Fölborultam kamionostul. Ciao, Csip, jó melót, Hali. Nem tudom, minek tankolok. Mehetünk? Vagy még tankol valaki? Nekem kopp üres volt, úgyhogy úgy bejöttünk.
Hát tudtam, látod milyen odafigyelő vagyok? Olyan rendes vagy. Oda vagyok figyelve. Nekem belement 410 liter. Nekem 920. Én meg nem nézem, gazdag vagyok. Nem, az csak azért mondom, nem értem, hogy minek álltam félre. Tankolni. A 400 liter? Hát az egy kilométer, egy órányi vezetés legalább. Most teli tankkal azt mondja, hogy 4370 kilométert ír teli tankra. Na jó, de nem a te lábaddal. Tehát azt a gép nem tudja. Nem, az én átlagfogyasztásomat számolja. De hogy számol? Te átlagfogyasztásod ennyivel 1000 kilométer lenne. Hát hogy? Taposod neki, ész nélkül. 90-nel. Ja, de egyesbe. 12-ben vannak. Atyad, már nem is ismersz akkor a számokat. 12-dik, ne nagy zóljál már itten. Négy sebességes izé, talicskával jössz, maradjál már. A 12 év alatt jártam, hogy a 8 általános, hogy ne ismerni. Itt volt egy nem várt esemény. Ráthúzom, hogy volt? Nem, mert megbírságonak Magyarországon. Mint a izé, a öreg kamionost. Én akkor ajánlott, vagy mit mondod? Az a kopasz srác volt, az, nem? Az, az. Hát a srác, ja, 50-valány éves körüli. De igen, ő volt, ja. Hát Doki, odaértél már, hova nem mi megyünk? Én már itt vagyok. Ték. Tuti leadta. Leadta, Klárika! Fotó, aki nem akar csúnya képet, mosolyogjon. Srácok, ha valaki akar jönni, az jöhet nyugodtan. Idegesen is jöhet, csak akkor ne szólaljon meg. Helikopter van fölöttünk. De jó. Na, Benji, zavart az a betonfal? Le fogunk kanyarodni szerint, ja. 500 metr... metr... milva? Csak tudom, még a kilométer számláló megy 3 kilométer fel az 500 méterről. Forgatás valami? Leforgatják az autóbalesetet, amit, meg, amit majd okozunk? Ausfahrt! Állja! Állj! Ausfahrt, fele megyünk! Nem jó, mert ti németesek vagytok, ti tudtok németbe. Németül beszélni. Sose tudtam. Engem csak tanítottak németül. Én még németet se láttam életemben. Ilyen fontos vagy, hogy egy helikopter követ. Na hát tényleg, ez az. Ő hozza az ebédemet. Az a szó miatt, amit itt mondtak sokszor. Ja, tényleg. Aha, az már Peti miatt itt van a hatóság, meg minden. Kamionos üldözés, elfogás. Rasszista kamionosok az úton. Hát... Erik, húzzál bele, mert én már öreg vagyok, nem tudok sokat várni. Ez is jó zene, ki volt és miért? Ha lehet, hogy ti alig halljátok. Én egyáltalán nem hallok. Én se. De ez mondjuk... Én se hallok bőle semmit. Jó, de van, amikor jó, higgyétek el. Amatőr. Ez jó zene tényleg. Nem tudom mi ez, de jó. De ismerem csak. A gázpedált ismered? Én ismerem. Nem fog 70-nek kanyarodni. Észrevettem, hogy 30-al kanyarod. Micsoda, 60-nal megyek kanyarba. Miről beszélsz? Akkor ma mondtam Dokinak, hogy én azért, mert valaki hátulról valami hülye kamionstól, meg izé, azért nem fog száguldozni. De most te is az vagy, szóval nem mindegy. Nem. Én kamionos vagyok, nem hülye. Halk a zene. Jó, lemegyünk a bányába. A fiúk a bányába dolgoznak. Na, akkor hova menjek? Hol találkozunk majd?
Hát nem tudom, mi a, itt a városon kívül vagyunk egyelőre, a bányához megyünk. Hát gondolom ott, hát lehet, hogy ide fog adni megint fuvart a bányához. Meg tudod nézni, hogy hol van ilyen külsős fuvarod itt a bányára? Na várj, itt most meg kell állni, nem ugye? Nem. Majd én igazodok hozzátok. Hát a Doki Stuttgartban van, mi is Stuttgartban vagyunk elméletileg, csak a külterületében a külső megbízást ugyanazokat fogjuk kapni, mint ő. Mm-hmm. Csak ugyanazt kell kiválasztani majd. Anglia van, Lengyelország, Csehország, Ausztria. Itt nem kell a sárga villogót bekapcsolni? De, meg vedd fel a munkavédelmi... Mivel kell a sárga villogót fölkapcsolni? Ó. Ó, tudtam. Ó, de jó. Az mi ellene, úgy lenne megcsinálva a játék, hogy neked kéne lelállni a traktorral is, érted? Amúgy nem tudom, hogy jó helyre... Ó, már Doki... Nem, fasírt. De hogy kell... A fasírt hamar megoldotta. De várj, nem is itt kell adnom. Megy a lejjel. Jó, hát fasírt nem profi kamionos. Persze, te meg szágudozzál a kanyarba, azt figyeld, figyeld! Figyeld! Ha hova kell leadnom? Ennek... Nekem nem ide kell leadni. Mi a fasz? Most azt mondtátok, nem kell megállni a bejáratnál. Ott volt neked a zöldje? Igen. Akkor meg kell állni. Baszódjatok meg. Hát ilyet. Nekem automatára van berakva, hogy mindig a legnehezebb parkolás legyen. Megyek, ma kollégák hazudoznak itt nekem, érted? Én nem voltam sem. Na, az volt a legrosszabb. Az esett a legrosszabb volt neki. Várjál már, nekem jött egy sziklafalba az. Faszom, már nem tudtam, hogy itt ugrálnak előttem sziklafalak. 11%-ra tört, az igen? Igen? Szegény sziklafal. Épp, hogy csak érintett egy kis sziklácskát. Ja, hogy én? Igen. De azt hittem a sziklafal. A 100%-ra tört, én láttam. Ja, igen, hát... Meg kéne fordulni, figyeld. Megoldjuk, okosba. Igazság szerint Stuttgartba hoztuk a fuvart, az Mannheimhez vagyunk közelebb. Van olyan DLC, ami ad G-t. Hát játsszál és akkor kapsz. Én se addoltam. Na, nekem innen a bányából van Lahtiba, Bariba, Uppsalába, Stavangerbe. Ó, nem tudom, mire nyomtam, valamire nyomtam. Ja? Van egy ilyen... Reservoir tank. Az van mindenkinek? Dortmundba. Vagy Driller D50, az is jó pofának néz ki. Zürichbe, az Zürichbe van. Megy. A Zürich-es az van nekem is. Nekem is. Fasírt? Nekem is. Akkor Drill D50 vagy? Zürich. Vagy? Akkor jó. Hát miért nem állunk be valami hosszút akkor, és akkor hát ez hosszabb. Átmegyünk másik szígybe. Hát, van Pécsre is. Nem olyan hosszú lesz, mint az előző fuvarunk. Ja. Van le Pécsbe is. Pécs is. Hol van Bécs? Pécs. Magyarország. Hát de nekem nincsen. Hát, ja, neked ilyen kevés van. Ne, hát én nem vásárolgatok DLC-t, nem izé, mi vagyok ilyen. De ez nem DLC. Akkor legyen az a fúró. Na, az hogy ne lenne DLC? Dortmund. De az DLC, az EU. Az a Goingy. Ja, tényleg. Jó, akkor Zürichet elfogadtam. Goist. Ó, bocsánat. Tehát egyetértünk Zürichet már vagy, akkor most nem Zürich? De. Én elfogadtam. Én is azt vettem föl szerintem. Zürich, ja.
Hűl lájom, hogy farmolok sok zsét, meg szerzek kamiont. Na így, ez az. És akkor utána már tudsz jönni. Kimegyek a soronpont túl, és akkor ott megállok. Jó, nem biztos, hogy kimegyek ki a bányából. Mit csinál? Mi? Jaj, már megint ez a kurva sziklafa. Ahogy nem mennék ki a bányából? Olyan lendületet veszek, hogy... Nem, a kormány is ugye most visszaállt alapfejezetbe, és el vagyok szokva, hogy ilyen lassan tekerődik. Nem tudom, azt is valami mindjárt megpróbálom beállítani. Kéne menni le egy kis lekvárosbukkáért. Na, fejezd be! Jó, akkor hozok be tudós batyut. Istenem. Na, hol van a kormány? Az lehet, nem is itt van. Steering kamera, rotation, az nem, pszike kamera, nem. Akkor az nem itt van, akkor az hol van, kontrollba? Steering sensitivity, hát fel van 80%-ban. Nem ér. Az alatta lévő az hol van? Az a non-lion, miért? Az hol legyen? Az nullán. Azt egy kicsit 20 följön. Akkor gyorsabban tekerődik? Igen, nekem majdnem mind a kettő lent van a lapterizetem. De én billentyűzettel nyomom. Hát én is most. Autópályán várlak titeket. Hát de ha lehúzod izére, akkor az nem az, hogy még lassabban tekeri? Hát ez rohadt lassú, hallod? Fél óra, mi rád fordul a kormány. Ilyen kormányzás érzéke, az az alsó negyednél van. Na jó, de az egy dolog, hogy nálad úgy van beállítva, de az nem biztos, hogy nekem is jó feeling, érted? Tehát azért mondom, hát én megszoktam, hogy ennél gyorsabban tekerődik a kormány. Na, itt van-e? Tekerődik a kormány. Hát ha lent van majdnem nullán, akkor hogy? Akkor az nem tud gyorsabban, akkor valami neked el van állítódva. Hát minél nagyobb, minél magasabbra húzod, annál gyorsabban fordul a kormány. Ha neked, le van, ha neked le van húzva, akkor az lassú. Hát, ja, hát szinte olyat rántok a kormányon, így, mint az állat, így kell. Ja, tényleg? Hát nekem igen, nekem így jó. Tehát az, hogy nyomom a, mondjuk a D betűt, és akkor 3 perc mire eltekerje, az nekem nem. Az nekem furcsa. De lehet, hogy azért, mert megszoktam a kormánnyal, hát mit tudom én. Próbáld ki kontroller, nincs kontrollerem, srácok. Bárra megyünk. Toki, te hogy vagy? Te is itt vetted föl? Toki! Halló? Ti hallottok? Megállok. Hallunk. Ja, akkor majd Doki lehet telefonja van, mondom. Egy nagyon picit visszaveszem. Nekem is van telefonom, mégis hallottam. Nekem is van telefonom, én arról beszélek, tehát. Ja, van, már megizduljatok, hogy van telefonotok. Majd legközelebb visszateszem a kormányt. Akkor meg majd megint az lesz ott, hogy most mindent visszaállítottam alapba. Hogy lennék már noob Madison, maradjál már! Éleni profizmus. Hetvennel a kanya, tetted? Kézifék be. Nyomd meg az R betűt. Mit? R? Aha. Hát azért nem nyomom meg, mert te mondtad.
Neked akkor se hiszek, mikor pislog, szöcsém. Utcára? Mi az az utcára? Van az útnak szára? Nem is tudta, azt hittem csak kukoricaszár, meg ilyenek vannak. Adrágszár. De azt eltársai meg, hogy melyik modell a legszebb, azt mondja, az egyik a citromhéja. Citromhéja? Mi az a citrom? Mármint, hogy a gyümölcsnek a héja, csak valamelyik pihent, hogy kitalálta, hogy ha már héja, akkor már ragadozó madár. Majdnem kirúgtak a szerverbe. Meg nem volt kapcsolva a világítás. Hát te mondtam neki, hogy meg ne próbáld, mert szálljon a szerverbe. Az inkább eltűnt a szöveg. Jó konvoj vagyunk. Elindultatok? Vagy mit? Én azért nézem, hogy... Hát Doki, itt kiabáltunk neked nem tudom mióta. Én mondtam, hogy 2 perc és jövök. Igen? Hát nem hallottátok. Én nem hallottam. De itt most jöttünk ki, csak éppen nagyjából a bányába, akkor megállok, gyere. Mindegy, hát akkor Zürichbe találkozzunk, hát mennyi az? 2 óra? 2 óra 40 perc. Hát nekem 3,5 óra, az hogy lehet neked 2:40? Nem tudom. Nekem is 3 és még is a bányába vagy? Hát én nem mentem a bányába, én benn voltam a városba. Hát én ugye a szervizbe tudtam, illetve a... Na és ott hogy vetted fel a gépet? Nekem nem gép, ami Zürichbe, amit kellett vinni. Ja, akkor menjünk, akkor let's do it. Ja. 20 tonna elhasznált csomagolás. Zürich. Akkor mehetünk. Kie? Itt fasírt félre át, mert lerobbant. Nem, csak várom a nyugdíjasokat. Mondta, gyere már, mazsola! Elindultunk a játék elő a heten, azt 3-ban vagyunk itt. Ne, kamionos összetartás, maradjál be! Jó, hát velem nehéz lépést tartani, mert mint a villám úgy megyek. Nem olyan cikcakosan. Tudtam, hogy fasít meg akar szólalni. Fasít, hallom, látta izé? Az FS? Makam lekapcsolta? Szerintem igen. Aha. Ezer éve nem voltam fönn. Te se? Hát nem, figyelj, ez, hogy a bálák átesnek a villám, meg ilyen baromságokkal. Még mindig? Nem jött ki még frissítés azóta. És csak a szerver oldalon csinálja, vagy izé single-be is? Single-be nem csinálja, csak szerver oldalon. A szerverem valószínűleg a lag miatt. Nem, nekünk nem volt lag, nagyon jó volt az a szerver. Megyek, hát nekem ugyanez volt. Töri forgalmazás, mert nem szeretnék nyílt napon leégni a szülők előtt, mielőtt készülök, visszatérek, igen. Szia Bogi, tanulj csak aztán. Igen, nekem ilyen 30-as, hogy is köpingen volt a szerverem. Ja, elég jó volt a szerver. Nem, alapból nagyon sok hibát találtunk, ugye rohadt sokat játszottunk. Hát szerintem beleraktunk egy 7 alatt majdnem 100 órát? Hát ilyen abnormális mennyiségű időt tettünk bele, mikor kijött. És rengeteg hibát találtunk, ugye hát nagyon sokat játszottunk, így könnyű volt. Hát meg ugye olyan volt még, hogy a felstócolt bálának, mondjuk a legfőső bálája ott maradt a levegőbe, ahogy elvitted a stócot, meg ilyenek. Ugyanúgy van. A levitált, ja. És na ezért mondja fasít is, hogy azóta nem... Hát volt olyan, hogy elkezdtünk szilásozni, hogy ugye az jó pénz hoz. Uh-huh. Nem tudtuk elegyengetni, nem tudtuk letakarni, akkor letakartuk, nem tudtuk fölvenni a ponyvát, akkor átláttál a textúrán, nem tudtad eladni a szilást, a izégép hol működött, hol nem, lement félig a betonba, a ropa, meg ilyen... Uh-huh. Istenem... Tényleg nagyon sok hiba volt benne. Hát Makamnak is azért mentett tőle a kedve. Hát ahogy jól láttam, hogy tegnap kezdett egy új... Most igen, de a single-ben, mert ott elvileg jó minden. De nem lesz folytatása annak se. Mert mi van? Mert a végét nem láttam.
Hát nem az, hogy ki volt akadva, de nincs a, olyan szinten ki lett centízve a földnek a területe, hogy nem tud semmivel fordulni, meg semmit nem tud csinálni. Hát jó, de hát azt meg tudja csinálni, hát az... Ja, persze. Most találtam egy pályát, én ma azon játszottam egy kicsit, azt akartam valahogy megmutatni neki, mert az biztos, hogy tetszene. Aha. Hasonló, mint az, csak van rendesen kerülete a földnek. Uh-huh. Meg van benne plusz 2 vagy 3 új termés. Új, mi? Micsoda? Van benne hagyma... Ja. Meg... Hagymát mivel szüretelen? Hát ugyanolyan gép van hozzá, mint a burgonyához, meg a cukorrépához. Ah. Meg vannak modulból gépek. Mhm. Uh-huh. Hát ugyanazzal a géppel szeded, vagy van hozzá készítve gép? Én ha jól láttam, akkor az alapgépek lettek módosítva hozzá. Szóval ki lett egészítve. Aha. De nem tudom, hogy pontosan ott nem járok, szilázsolni kezdtem el, de engem is egy kicsit kiakasztott az, hogy a munkás így megáll a föld közepén. Akkor menni kell vele 4-5 métert, akkor megint csinálja tovább. Na jó, de énekelte, hogy a föld közepén állok. Jajajaj. Ja, Kristó. Normálisan működtek az AI-k minden, itt meg amiket művelnek. Vissza lehetne menni egy kicsit 17-ezni, mert ott minden jó volt, nem? Vagy legalább sokkal jobb volt, inkább úgy mondom. Hát a 8, az a legnagyobb, hogy a 8-as föld, azt tudod te, Ádám, melyik. Tudod, hát meg melyik pályán, hát mit tudom én, érted? Hát ott, ahol játszottunk a makon. Az a legnagyobb, vagy melyik? Igen, a legnagyobb. Ja, igen. Gondolt egyet az AI, és a földön elkezdett hosszába visszatolatni. Nem, mert nem normálisak az AI-k. Nekem is volt olyan, hogy a térkép jobb alsó felében megvettem a földet, nem figyeltem rá egy fél órán, 3-4 órán keresztül, csak így föltűnt, hogy még mindig nem telt meg, és a térképnek a bal felső sarkába találtam meg az AI-t. Az igen. Hát de srácok, hát nem AI-val kell dolgozni, dolgozni kell, érted? Te beülsz és csinálod, akkor az AI nem megy el. Hát... Jó, csak mondjuk egy ilyen szecskázást csinálj meg egyedül. Azt nem tudsz. Minden esélyed tudom. Nincs. Hát mondjuk végül is, hogy pótkocsit raksz meg, úgy lehet. Hogy lehet megnézni, hogy milyen zene megy? Valamelyik felkiáltójel, nem tudom, zene? Talán azt hiszem, Doki. Hát az volt, csak ugye az most át lett írva, tudod. Akkor nem tudod megnézni. Telefon, Shazam. Shazam! Azzal működik, az kimutatja. Ja, az esetek 90%-ába. Ja, azt én is szoktam. Na de hát ott vannak a linkek, a chatben vissza lehet tekerni, hogy... ráklikkel, belehallgat, ezt tetszik, vagy azt tetszik. De majd... lépek moziba, jó játékot. Ciao Madison, jó filmnézést, Halli. Itt befordulunk. Kicsi lett az ív. Mit sem maradjam, átjött, nem? Igaz. Majd a Dokinak lesz kedve, akkor megnézzük. Hallod, Doki, hallod, Doki, figyelj már, ez hogy kell, Doki? Na. Doki, tudod, Doki? Majd megnézed láj után, Doki, meg megcsinálsz mindent nekem helyettem, Doki? Nem vágod? De. Kanyarodunk. Zücrik be. Na, Benji összetörte magát, azt ide teleportál. A Benji mindig összetöri magát. Most érkeztem meg. Ja, hogy te már ott vagy a városban. Még nekünk 17 kilométer. Hát ők rosszul járnának, ha minden borulásnál meg balesetnél inniuk kéne.
furcsa német kiejtése. Nein! De németül mindegy milyen szavakat használsz, csak erőteljesen és hangosan mond, és akkor működik. Palacsinta! Meg marha sok magánhangzó volt, valami ja. Hangzó volt. Hát az a sok hát, C-hát, Z-hát, hát összeakadna a nyelvem. Most miért mondod? Hát mert tudom. Én se. Na itt vagyok a szervizbe. Ti hol adjátok le, menjek oda, vagy hogy legyen? Á, itt megyünk a szerviz mellett. Sőt, én a szervizre szembe adom le. Pospednél adjuk le. Posped? Hello? Ó, Csiga, nagyon bátran mész Ádám után. Hát... Igen. Itt a teleportált, teleportált az oszlop. Ne dodálj, kiszállok! Egyen jó? Jaj, te itt megállsz. Doki szólt. Én nem csak itt állok, még egy csomó helyen fogok még megállni. De Erik, index az senkinél, tehát az micsoda? Én indexeltem. Az előző kanyarba. Hallod, te ne előzgessél hát... már! Mit? Mit? Na, ahogy lehet így vezetni? Miért fordulsz meg? Mert nekem ide kell berakni. Nem mindegy, hogy hova rakom be. Há, az hát, biztos. Nagyon nem mindegy, hidd el. De hátulat teszed be elsőnek és elbaszod, akkor kezdheted előre, érted? Nincs. Ez igaz. Ezért rakom be hátulra. Így jó. Te hallottok? Ja, ne engem, a Csigát! Igen, a Csigához akartam, azt hittem őről. Álmodtál mindegy. Hát... Ennyi profizmus. Remélem nem klippeltétek ki, helyes. Sose lépek szintet. Hát de mondjuk most kellett, hogy pontot kapják. Na! Külső world map. Doki, figyelsz? Persze. De hallod is, ahogy, amit mondunk, hogy mit veszünk föl? Majd meglátom. Istenem. Attól függ, mennyire tetszik, amit mondok. Jó, ne anarchistáskodjál itten. Van 36 tonnás, Rextex 45. Hát fölmettünk Uppsalába is. Tudom. Vagy Glasgow-ba. Hát nekem csak Németország, tehát van azt mondja, ne, Verona, Torino, Milano. Ennyi. Milano? Megkeres? Ja, de Ádámnak nem lesz Milano, mert szerintem neki nincs olasz DLC. A Milánó, meg ezek még benne vannak ebben a játék, az alapjátékban. Igen, aha. Nekem nincs olasz DLC-m, csak a magyar. Aha, oké. Mondom, Velence, Verona, Milánó és Torino benne van az alapjátékban. Mm. Hát most vagy az, vagy pedig mondom Krakkó, Lengyelország, ami viszonylag messzi. Nem tudom, Ádám mit szeretne. Hát nekem nincs Krakkóm. Nekem sincs. Nekem van kettő is, adjak? Nekem is kettő van. Jó, adjatok már. Van olyan, hogy Vaxjö. Van Glasgow, Uppsala. Uppsala van, nekem is. De Vaxjö az a skandináv DLC. Az nekem nincs. Oké, akkor van olyan Grimsby, Anglia, Cardiff, Anglia. Dresda, Osnabrück. Grimsby-n az van. Kicsoda? Grimsby. Oké, Grimsby kinek van még? Nekem is van. Doki? Nincs. Mondom, én nekem csak ez a három olasz van, meg Krakkó. Ez az hogy lehet? Nem tudom, hát. Három olasz, meg Krakkó.
Nekem olasz egyáltalán nincs is, meg krakó sincs. Na, hát akkor majd megyek veletek üresbe. Olasz. Milán van olasz. Verona, Turin. Ez a három van olaszba. Ja. Franciaország. Lyon. Nem tudom, hogy Lyon-e. Szóljál neki. Ugye, Doki Strasbourgban nézel a kuborot. Nem érdekes, megyek. Most próbálok majd egyet aludni, egy esetleg akkor hát, aki dobta. Jó, aludj egyet, és akkor addig mit beszéltünk, hogy mi van mindenkinek? Oké, a külső megbízásoknál, ha rányomsz a frissítés gombra, az is elég. Hát, srácok, mit beszéltünk, hogy mi van mindenkinek? Grimsby? Oké. Okay. Ja, a Grimsby nekem egy pospides. Tonhal konzerv. Nem. Neked plastik film tekercsek vannak. Nem tudom, megvárjuk Dokit, hogy... Nem, semmit. Hiába aludtam. Frissítésre és hiába nyomok rá, nem ad semmit, fos. Csak ezeket. Akkor jössz velünk üresen? Persze, persze. Akkor Grimsby. Oké. Okay. Ó, és pont innen van. Jó, látod milyen okos vagyok? Hát én tudtam. Hol van? Hő, ott van be. Ez így jó. Enyém! Enyém! Nem adom! Nein! Mint a Tesco leárazásnál az emberek, öcsém. Ilyen Black Friday feeling volt ott? Igen! Csak egy utánfutó volt. Mi az, hogy úti cél kérdőjel, az mit jelent? Ó, ellenkező irányba mentek. Hát nekem engem is erre visz. Jézusom, 1200 kilométer. Menjetek, akkor én leszek leghátul. Jó. Én Ádámot előre engedem. Jaj, az a legjobb. Hagyjál helyet is mögöttem, mert van baj. Rácok, az a kérdésem, hogy elég lesz a mulatósból, jó, mielőtt főforr az agyvizem. Most már 67. mulató számot hallgatjuk. Tök jó, csak... most már nem. Engedjél előre! Nem is nyomom a gázt, csak gurulok. Márkó, mi van veled? A negyedét sértem, mit akarsz leírni? Próbáld már meg kultúráltan értelmesen leírni, akkor tudunk válaszolni. Mi az úti cél? Ez a úti cél, pont, kérdőjel, mi, felkiáltójel. Ez... ebből nem megyek előre. Ne dudálj! Kuplungos! Hát fasírt azért az kemény, hogy egy jobb kanyarnál azért te jobbra indexelsz. Nem tudod, mi az úti cél. Ja, hogy ez a kérdésed. Tehát mi az úti cél? Grimsby, Anglia. Indexeltem, közben megkérdeztem, és nem tudtam lesz. Ne. Látod, Csoki, nem hallgasz Dokira. Én meg kinéztem a chatre, azt egyből fölmentem a patkára. De amatőr vagy. Semmi profizmus, mint nálam. Úgy, hogy nem viszek semmit most. Nincs, amit összetörjek. Én a szalagkorlátot találtam meg. Hát meg engem kentél föl majdnem a szalagkorlátra. Csokit fölkenjük valahova. Nem tudom beírni a kérdőjelet. Hát azt... az baj. Az nem a legjobb. A zárójelbe írd oda a kérdőjel. Na jó, így már tudjuk, hogy nem tudod beírni. Csak ugye az, hogy uticél.kérdőjel, az nekem nem mond semmit, ha nem tudom, hogy
mondjuk hibás a billentyűzete. De így, hogy beírtad, hogy hibás a billentyűzet, így akkor most már értjük. Strasbourgba megyünk Mustárjé. De nem, Dijon. Toki fölkenődött a szalagforlátra. Én. Toki. Ja. Vagy lehet, hogy mondtam megint, hogy 2 perces jön. Nem tudom. Valami izé van, útfelbontás. Na. Na csak leszűkül egy sávosra. Hát veszélyes. Olyan sokan jönnek szemből. Hát mondjuk üres a szerója. Most írta ki, hogy Doki LTS-ezik, és nem jön velünk játszani, nézd meg. Hát ez a Doki. Na ez jó szám. Nem tudom, ki kérte, de ez is jó. Hát ez a 90 nem menés nem is olyan vészes. Azt hittem rosszabb lesz. Hát mondjuk társaságban nem rossz. Hát így hamar elmegy az idő, hogy közben beszélgetsz. Ja. Na. Dokinak elment az egyébként. Igen. Fasza. Hát lecsatlakozott a DC-re. Tényleg. Ja, nekem a streamer mód miatt nem ad hangokat. Ja, ott írja a chaten, elment a netem. Ott van a Doki mellett az ezres cheer badge. Fehér koponya. Akkor nem értem, hogy én mellettem miért nincsen. Hát még nem érted, de az ezer cheer. Hogy ott van? Bocsánat. Hé, valakik jönnek szembe. Csak neked, de már 2200 cheer tehát. Hát akkor lehet, hogy le kell frissítened a böngésződ. Hát nem tudom. Elvileg 1000-től fölfele tudtam megcsinálni, mert az a 100-asra nem engedett. Igen, nem tudom, hogy mond leböngészíteni a böngésződ, lefrissíteni a böngésződ, mert tegnap elküldettem úgy adni. Nem tudom, mert Dokinak automata oda tette. És ha beírsz a chatre, akkor neked nem változott meg? Nem. Jaj, be van állítva, hogy engedi a csírizéket, a fogaskeréknél rá kell menni a ott nem tudom, hogy van magyarra lefordítva, hogy ahol be tud állítani, hogy mi jelenjen meg a neved előtt. Ja. Ott van ilyen opció, hogy semmi, cheer badge, de hogy csak ezen, tehát hogy valaki főfordult, öcsém, kamionnal, ezt hallottuk, ezt ide hallottuk. Na visszatért a netem közben. Na király. És ott be tudod állítani, hogy ott két opció van, hogy globál, akkor minden csatornánál azt állítod be, hogy úgy nézzen ki, vagy a felső, ami nem globál, az meg akkor csak ezen a csatornán. Tehát ó, bazzeg, itt van lezáráspont. Nekem nem volt semmi. Hát nekem ez a rendkívüli esemény volt. Nyugi, nem húzom rád, figyelek. Én nem vagyok ideges ettől. Én kivédem. Ja, a fasírnak mondtam, hogy jött mögöttem, azt láttam, hogy nyomott egy satut körülbelül. Ja, Benji volt. Mi, valaki volt? Megint mulató zene, lekaparom az arcomat. Mondjuk ahhoz képest, hogy a kamionom sérülési szintje a kerekekig van, elég jó viseli. Egyszer csináltunk... Már mész mind az őrült. Dehogy is. Egyszer csináltunk egy olyat, hogy... azt hiszem akkor csak autókat vettünk, úgy volt, nem Doki? Igen. Hogy
csak autót, és akkor ott hülyéskedtünk, gyorsulgattunk, meg kézifék, meg amit, tehát ilyen mindenféle baromság. Én nem tudom, vagy 10 autót törtünk össze egy... Ó, hát az percenként. Percenként rommá. Aztán ugye autókat nem nehéz összetörni, amilyen jó irányítható. Izé. Féle damage 300. Mert a kurva luc, amiről kiléptem fél évvel, vagy nem tudom mikor, most izé textet küld, hogy csatlakozzak vissza, ha gondolom. Hát nem csatlakozok, basszájba. Elvileg lesz itt egy pihenő, megvárjuk Dokit, vagy ne? Megvárhatjuk. Nincs most közeli... csak belépni egyáltalán. Egy közeli várost mondjatok, és akkor oda megyek. Igazából nekem is jó lenne egy közeli város, beállnék a szervizbe akkor. Ez van. Érdekes volt. Most jön Strasbourg. Hol? Hol jön? Incsük le. Akkor itt el kell fordulni? Így van, jobbra el kell menni, ha minden igaz. Várjál. Strasbourg, Stuttgart. Aha, itt kell bemenni jobbra. Akkor lemegyek jobbra, akkor bemegyünk a szervizbe. Toki, akkor gyere ide. Jó, Stuttgartba? Aha. Oké, pillanat. Ja, tudom, gondoltam, hogy előtte lett küldve, ja. És akkor a szervízhez le kell mennem itt, ha jól látom. És hol a szerviz itt? Nem látom valami. Hát akkor megvárjuk, akkor úgyis oda teleportál. Jó, de nem azért akarok oda menni elsődlegesen, nyilván azért is, de hogy a kamionomat megjavítsam. Kérlek, hogy megyél! Kamionból felé menjél. A szó van. Akkor már nem jó fele megyek. Egyik barátnőm folyamatosan ezt a zenét énekli. Hát, cseréld le! A zenét! Melyiket énekli? A pogdisznót? Nem tudom, valami mulatós. Azt hittem a pogdisznót. Mi az a pogdisznó? Pókmalac? Pókmalac. Baszódj meg, fasi! Itt vagy már a szervizben? Nem, még most keresem. Mert fasét nem mondta időben, hogy merre menjek. Úgyhogy minden fasét hibája. Kifele van a városba. Milyen? Akkor nem itt van? De, mondtam, hogy a kamionos bolt felé menjél el. Ahol? Milyen kamionos bolt? Hát itt a kamionos bolt. Asszta! Gábor, vigyázz az éles kanyarokkal. Köszönöm szépen, szeretsz, hogy álltam. Elrántottam volna. Vagyunk a GPS-re. Ja, már látom, bazd meg. Most kezdte el kijelezni. Nem is kellett volna visszafordulnunk. Látod, megint fasírt kevert be. Hát öcs. Vagyunk a GPS-re, de a legkisebben van. Nem, más, kettesen. Én nekem a város közepéről mutattam már, hogy itt van. Jó van, ne nagyzoljál, már olyan vagy, mint a horgászok, bazd meg. Köszi. A horgászok ilyenek, hogy 20 kilósat fogtam, 25 kilósat, 30-esat! Hányszor mi is mentünk horgászni, de mi is ezt csináltuk. Valaki mondta, hogy fogott egy 20 kilós harcsát, hagyjad már, mi 30 kilósat fogtunk bazd. És az csak az egyik szeme volt. Ja, az csak a bal lába volt, bazd. Megjöttünk, Doki! Na, fasírt is itt van. Csoki az is a baj, itt van. Igen? Hogy az a szerver, amire alapból föl lehetett menni, az már nincs. Tehát, tulajdonképpen mi nem játszunk a szerveren? De, játszottok, csak már nem lehet rácsatlakozni, és ami volt helyette,
Az meg nem enged. Valami vintage Cowboys nevezetű van ma, vagy Convoys, bocsánat. Tehát Europe 1, 2, 3, 4, és igen. Ja. Az vicces, akkor lehet, hogy ezért is dobott ki téged? Lehet. Igen. Hát de figyelj, csatlakozzunk akkor újra, és ugyaninnen fogjuk igazából folytatni, csak másik szerveren. Persze. Jó, hát akkor nem is megyek ki innen. Nem, azt hittem, hogy én rontottam el valamit, most gyorsan kiléptem megint, de nem. Jó, akkor hogy kell, akkor mi quittel kilépünk? Ah, teljesen ki kell lépni és újra elindítani, és akkor megjelennek a szerverek. Tehát Europe 1, 2, 3, 4, és ez a Ventichka Convoys nevezetű van. Tehát nincs már az, amire alapból rácsatlakoztam. Na jó, akkor mentek. És melyik szerverre férünk föl? EU 4, 3? Hát Euro 2-n kívül mindenhova. Nem, 3 is tele van. Tehát vagy a 4, vagy az 1. Vagy pedig ez a különálló. A négyesen ugye nincsen, nem tudjátok egymást sérülni, az egyesen tudjátok, meg maximális sebesség a 110. Azt. Szágódani kell. De tök mindegy, meg külsővel így se úgyse tudsz. Úgyhogy inkább akkor ne törjük össze magunkat, vagyis hát te nem minket. Én? Én? Ez aljas volt, de... Ja. Mindjárt nézem. Na, mindjárt bannolva leszek. Mindenhonnan is. Perban, fasi... Nem, csoki. Szegény fasírtek se szó. Azért! Ja, értem. Meg kellett volna védeni! Mondjad, Peti. Melyik szerverre megyünk most? Nem tudom, mindjárt. Hogy ezt miért nem tudják megcsinálni, hogy ne üvölcsön? Nyomj egy eszket, azt akkor azon alapba adja. Azt hagyján, de várjál, most be kell altabolnom, mert... Na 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 na... Na! Azt a kurva menjen! Köszi a followkat, srácok! Europe 4, de az free roam, az nem jó. Miért? Vagy menjünk vissza a Vantage kóbolyokra, de az mit jelent? Star allow for players, collision. Menjünk vissza akkor Vantage-re? Vagy menjünk... A free room, nem? EU4. Hát a free roomban nincs baleset, az nem jó, átmész a másikon. Tehát ha az menjünk az EU1-re, úgyse megyünk, úgyse szárguldozunk, külső megbízásra viszünk. Ja. Menjünk a FOS EU1-re, pedig megfogadtam, hogy ott nem játszok. Jó, én van. Szinte csak ott játszottam. Jó van, menjünk EU1-en vagyunk. Most akkor át kéne írnom a botba izét, de már mire van. Hagyja a botodra piszkálod. Igen. Figyelj, ebben a korban már ez úgy működik, nem akkor piszkálod, amikor akarod, hanem amikor úgy érzed, hogy most lehet. Vodka King followolt be minket. Na, az alkoholista úristeni. Egyébként 120-ért lehet úgy látom a legolcsóbb Dov teherautót megvenni. A Renault azt hiszem olcsóbb. Na, az Iveco a legolcsóbb. Na, Doki, itt vagy? Várjál. Én itt vagyok, Stuttgart. Elindultunk? Menjetek, utolérlek titeket. Én ja, megvárjuk, nem, megvárjuk Csigát is. Stuttgartban nem nézel fuvart magadnak, Boki? De nézhetek. Hova? Grimsby vagy mi a fasz? Az. Grimsby. Anglia. Aha, nézem. Nem, nincs. És a kikötőbe, ahova megyünk, vagy ahol át fogunk menni, oda általában szokott lenni. Kali? Hol mentek át? Calais, Dover, London. Nincs. Másik irányba ad így izé, tehát Franciaországban van csomó. Hát, mi van Francia? Nem, Strasbourg van. Mindegy, megyek majd utánatok, aztán ennyi. Merre jártok? Állunk a szervizben. És akkor most hova
viszünk szállítmányt. Még mindig Grimsby. Peti, vedd fel a stílust. Grimsby, Anglia. Tudsz oda? Hát te nem tudom, hogy friss izével át tudsz oda jönni. Hát ha... átmenni, át tudod. 1000 fölötti fúrokat kap, izé... pár órás játékban? Hogyne. 3000-es fúrokat. 3-4000-eseket. Akkor ez most valami... valamit változtattak, mert régen ugye attól függően kaptad a hosszakat, hogy... ugye amikor szintet léptél, akkor adtad rá. Nem, szerintem a... magában a World of Track külső megbízásban nincsen a fiat korlátok. Ja. Na elinduljunk? Vagy a hát induljatok, mert én itt vagyok Stuttgartban a Merci szalonnál, vagy minél, ugye a szerviznél, és senkit nem látok. És EU1-re vagyok csatlakozva. És az hogy lehet? Nem. De mi nem a kamionkereskedőnél vagyunk? Hát mi a szervizben hát vagyunk. A szerviz az a az F7 Enter, tehát... Viszont a másik városba rakott. Micsoda? Jó felső sarokban. Mi van fent? Mit ír ott? Tényleg, online no vagy? Hát mert... írta, hogy csatlakoztam a szerverre, hát azért az, mondom. Azzal ne foglalkozz, nyomj el egy tabot. Igen. Stervítsa közünk a doki. Hogy micsoda? Megjelenik a tabra bal oldalt a lap. Persze. És senki nincs a környékeden? Te nem mi, hanem nincs. Úgy, senki? Nincs. Akkor szerintem te offline vagy. De nem írja, hogy offline lennék. Akkor... hogy EU1, tehát Europe 1. Na mindegy, kilépek, megint vissza. Ja, a relogó jegyet. Ja, Rulo, mi is Europe 1-en vagyunk pedig, ja. Nem tudom, miért csinálja ezt most. Hát valami szerve... fasság van. Mindegy, hát bárhova oda tudok utánatok menni, úgyhogy... Na jó, de hát ha nem enged be a szerverre. Na jó, hát akkor guruljunk, aztán... Ha most írja, hogy most csatlakozol. Ja, hát most kiléptem, újra visszalépek, hát ja. Valahogy csak sikerül már. Micsoda? Megyek, csak... Csiga is eltűnt? Kicsi... Néha nehéz kuplunggal indulni. Ti most jelenleg hol vagytok? Peti! Én már láttam magamon kívül. Peti! Te nem hallod a DC-t? Hát folyamatosan hát itt beszéltük, hogy hol vagyunk. Hát... Valami műhelynél, de hogy melyiknél azt nem tudom. Ott maradtam le, hogy melyik műhelynél. Stuttgartba, hát mondjuk én nem azt nézem most jelenleg, de igen, Stuttgart szervizből indultunk el, csak épp egy... annyi, hogy kijöttünk a körforgalomhoz. Strasbourg, nem Stuttgart. Akkor Doki rossz... De várj, akkor Doki lehet, hogy nem is jó városban volt-e? Akkor nem. Akkor ez fasírt hibáj. De folyamatosan pofázom, hogy nem Stuttgart, hanem Strasbourg. De te mondod, hogy Stuttgart. Kicsoda! Szállják ki, gyere, beszéljük meg, bázzeg! Hol a kerék kulcs? Gold a ládában. Akkor megvan a hiba? Nem hiszem, de mindegy, mindjárt kiderül. Ha nem Strasbourgba volt, akkor megvan a hiba. Aha, jó, megvagytok. Na, fasírt, hát komolyan. Persze, hogy rád fogjuk, hát az, ahogy már. Ja, Stuttgartban van Merci-szerviz. Jó, a Merci-szerviz mindenhol van, mert aztán azt szervizelni kell, hagyjad már. Volvo, azt nem kell, öcsém. Azért az... az a minőség, érted? Elvárom, pont ugyanannyi van mindegyik kereskedőből a játék. Csst, maradjál már, ne magyarázz félre, azért mert Merci is vagy.
Scaniával, vagy nem tudom. Pláne. Fű, Scania, hagyjam. Abban dupla szerviz van a szerveken. Na, meg vagy, Doki? Meg, persze. Akkor hajra. Hogy lehet ki? Szerencsés, hogy nem találom meg Strasbourgot a térképen. Stuttgart mellett van balra. De te komolyan. Ne neves, tényleg. Ja, én nem nevetek. Zsömi bó. Most már megvan. De már elindultunk Strasbourgból. De hát ő nem tud ide tépézni, nem? Hát én szerintem Luxemburgig lemegyek, aztán ott majd arra fele megválok titeket. Jó van. Meglát, merre mentek. Hát vagy ha fasírték megmondják melyik kikötőz megyünk, akkor lehet, hogy oda tudsz jönni. Calais-ba megyünk. Calais. Jó, akkor majd. És akkor te együtt megyünk fel a kompra, hogyha... Mikor már itt... Jól emlékszem, Luxemburg mellett fognak elmenni. Jó, én meg akkor megpróbálok addig is oda áttekecselni. Egy ilyen kisebb szállítmányt átviszek odaig, aztán akkor onnantól lehet menni. Ja, lámpát mivel, milyen billentyűvel tudok kapcsolni alapvetően? Element light. Element lámpa. Basz! Fizetős kapu! Szólok előre, nekem át ne izé toljatok rajta. Melyik az automata? Én nagy megállok be ez. Ott volt egy mellettem, jó van. Na. Igen, Luxemburg mellett megyünk el. Nagy az összhang. Répa, ismersz őket, nem? Hello, csika! Itt megy előttem. Játékban van egy csalagút? Azt hiszem, az nincs. De. Tehát azt hiszem, hogy van. Most vonattal fogunk pont átmenni, nem kompon. Nem, mert az nem komplett, aki kompon. Az komp volt, és nem komplett. Igen. Na, ezek az igeragozások. Nézd meg, Csiga is a lassú Scaniával itt izé. Hello? Hello? Inkább lehúzódok. Nem, mert valamelyik ütöknek jön egy hirtelen lak. Most megmondom őszintén, nem dobálja kamionokat. Tudod, mint régen volt, hogy így tudod, ilyen lagolgatott valaki előre-hátra. Javítottak volna izén a szervereken? Lehet. Hát, nekem lehetne komolyabb, de... A Benji az még ugrálít előtt. Ja. Hát gondold, elindítatok valami letöltést. Ugrálni fogok. Há, várj, út szűküle. Út elágazódás. Hol? Hallotta, úgy átmenti a kiásott gödrön, meg a markolókon, meg az embereken. Te gyilkos állat, te! Mindent láttam. Klippeljétek ki! Valaki klippelje ki! Igen, mert ez a rendkívüli esemény, ez mindenkinek máshol van. Persze. Vadd, hogy elaludtál, az nekem. Nem kell itt izé. Valaki lámpa nélkül jön mögöttem, ki lesz rúgva. Vagy csak... Kado! Agaluna oye! Ike gavya! A főnök azt mondja, tudta, hogy ön el fog jönni. Liliske, köszönöm szépen a harmadik hónapot! Nagyon aranyos vagy, halliho! Az egyes az legszabb. Nem tudom. A izét nézd meg, hogy a... Ja, a világítás az most akkor mi van? Csak én nem látom? Hogy föl van kapcsolva? Nem, már ott hagytad a szemüveget, gondolom. Ja, nincs is szemüveget. Azért nem gyorsan most a volum répa, mert 90 a speed limit a szervere, nem tudsz... Akármilyen kamionod lenne, nem tudnál gyorsabban menni.
Nem tudsz. Szervernek 110. Jó van, ez mennyit okoskodik ez a csávó itt benne? És megírózk a puba mentve. Nem, most direkt mentem ide, mert nem akartam csiga után menni, mert megcsúszok az izén itt a csíkon, amit húz maga után, akkor... Azaz. Csoki csíkon. Na, mindenki itt van. Na, itt van valami holtteste, jó Isten. Most kell kimenni Luxemburgba tankolni a dolcsó gázon. Mindjárt kiugrunk. Hát dehogy nem, hát piszkálni kell őket, hagy szokják. Nem érzékeny a lelki világok, nem gond. Tudjátok már, vén zsémbes ember is morog állandóan. Most azért Csoki nem olyan idős ember, hát most miért bántod? Most tényleg, most még közben le Csokiba. Pókmalac, pókmalac. Pasit baszódjál meg, pókmalac. Ádám, ma visszahallgattam a tegnapi áklájot, és egész nap a pókmalacot énekeltem. Na, mert tegnap be is linkel. Hát nem, csak meghallgat. Külsős fuvánál nem mehetsz 90-nél többel, a saját vállalkozó fuvánál 150-nél is mehetsz. Na hát ez az, de most direkt bevállaltuk, hogy mi ilyen... Legyen szerveren, hogy 110-nél többen mehetsz. Ja, hát azért vagyunk most az egyesen, igen. Azért megállok tankolni. Tényleg? Aha. Vegyél már egy Scaniát. Nem azért, várjál már bazd meg, hol kell tankolni. Nem akarok, nem akarok Angliába tankolni. Olcsóbb Angliában, mint Franciában. Hoppá. Hát én utolértem, Benji. Figa, szerintem lassítsam. Meg akarok állni itt a pihenőbe. Ja. És Liliskének is ott van a fehér koponya. Ami, nem tudom, Liliske, ugye gondolom most jöttél, vagy nem tudom, az a cheer badge be tudtam állítani, hogy aki 1000 cheernél többet cheerelt már a szerveren, annak ilyen kis fehér koponya van. Ez szintenként vált, nem is tudom, azt hiszem 2000, 5000, vagy nem tudom, valahogy így van. Ja, Joffi! Azt mondja, én korizás közben kezdtem el dúdolni a félhangosan a pókmalacot. Egy felügyelő csáva egy körrel később röhögve dudolázta, amikor elhaladt vette. Pókmalac vírus van a terjedőben. Én indítottam el. Jó, mert pofázzál már itt. Use following deactivate. Hát, na. Slow down. Oké, slow down-olok. Várj. Akkor megállok, bazd meg. Ja, hát ki volt kapcsolva, félrevezetett a játék. Ti a Joffi. Akkor most kell kiállni keresztbe az útra? Nem mehetünk. Jó, nekem beállítási probléma volt. Ugye, ott van Fasírtnak is a cheer badge. Ez az, mondtam én. Nekem meg 170 km. Csokinak meg elvileg már más színű lenne. Lesz. Ha beállítaná. Csak nem állította be. Még nem. Mit még nem? Hát az nem egy nagy... Az, ott semmi izé, csak azt ott kell beállítani. Hát a fogaskerék, az előbb mondtad. Igen, figyeltem. Igen. Ja. Mert különböző színek vannak itt. Mhm. Mindjárt megnézem. Mondjuk azt nem ért, hát ja, mondjuk a százasnál, hogy nem engedi a Twitch, talán úgy vannak vele, hogy ugye az ilyen $1 valamennyi. Igen, hogy azért az nem, a 1000 azért az már egy nagyobb
csírizé. Kimenet a Luxemburgba. Mert amúgy az volt a furcsa, hogy én ezt már múltkor meg, egy, nem ezt a fajtát, de megrajzoltam, és így nem jó helyen töltöttem fel. És így nézem, mondom, az meg hát már csomóan csíreltek ezer fölött, nem jelzi ki, nem jelzi ki. Azt tegnap utána néztem éjjel. Úgyhogy most sikerült beállítani. Az tök jó, hogy nekem le van húzva az eső, de mióta elindultunk, azóta esőbe megyek. Van eső? Itt jött szembe valami. Egyszer nem értem nálam, miért esik. Hogy lemegyünk, ha tényleg le van húzva, akkor ha átmentünk a kompón, akkor eláll. Pont Angliába érted, ahol meg naponta esik. De van egy olyan beállítás a tabnál, hogy szezonális effekt. Van neked kapcsolva? Ó, nem tudom. Nagyon sok minden változott, mióta nem játszottam bele, úgyhogy előfordulhat. Hát hallod, én nem bírtam elindulni. Hát nem tudtam, melyik gomb mit csinál. Pedig az a 50 malány a szint, azért az már jelent valamit. Mondjuk egyszer visszacsaltam a szintjeimet. Mert ugye amikor eldurrant a gépem, és újra kellett mindent telepíteni, természetesen a izé nem volt lementve. Mentésen. Nekem most a bányából volt nehéz kijönni. Nem mondom, tényleg kuplunggal elindulni, eléggé nehéz emelkedőn fölfele, nem tudom én hány tonnával. Hát, ja. Azért is hagytok le mindig, meg azért tartok föl mindig mindenkit. Hát én megmondom őszintén, hogy ugye nekem is van pedásor, minden használom is, de a kuplungot azt nem kirakom izére, automatára, szóval. Pedig tök jó feelingje van. Hát... És akkor mondom, nekem nem a pedál részem van a kuplunk, hanem nekem joystickra lett megcsinálva az egész. Jó. Na ott tényleg macerás. Aha. Mert ugye ott úgy tudok, hogy az X-el a felezés van, a négyzettel az alsó és a felső tartomány, a jobb oldali joystickot, ha lehúzom, akkor az a kuplung. Jó. És ugye azt tudom szép lassan fölengedni, a bal oldali részen a joystickot a felfele, akkor egyes, a balra én hármas. Én nem tudom követni. Bonyolult, iszonyat bonyolult. De miért így van megcsinálva? Hát mi nem használod a rendes izét? Mert nincs háváltó a pedálhoz, vagy a kormányhoz. Ó. Oh. De mindegy, hát hozzá lehet szokni, hozzászoktam már. Aha. Csak nyilván kuplungosan nem fogsz soha úgy elindulni, mint egy automatával. Hát... nyilván azt nem mondanám, de nem a játékban. Tehát életben igen. Azért ezt meg lehet játszani bőszen. Ja, persze. De amúgy nem is értem, hogy a mai világban miért nem mindenhova automatát tesznek be. Mert hát most mi a fasznak? Tehát most... mennyi... tehát annyival nem drágább az automata váltó. Amerikában. Hát jó, igen. Amerikában. Jó, hát itt meg mondjuk majdnem mindenhova automatát tesznek. Tehát na, itt... igen. Mert ott az terjedt el alapból. Na jó, de hát eleve nem értem, hogy most azért most már vagyunk úgy előre haladva úgy a világban, hogy érdemes lenne szerintem Európába is, a kamionokba is, meg mit tudom. Európába, a kamionokba már jóformán csak automatát vesznek. Aha, na meg itt például kamionokban van sok manuális. Mert ugye ezek imádják ezt, hogy 67-et váltasz föl, és akkor már 30-al mész. Soha nem értettem, hogy az a 18 sebességes, meg 16 sebességes váltok, mint az Isten passzára jó. Bogi, lehet egy kérésem hozzád? Ne használd ezt az emotot, kérlek, jó? Itt már Csabival mi már nem vagyunk beszélő viszonyban, nem vagyunk jóban, nem szeretném látni ezt. Nincs harag, tehát nem azért mondom, hogy nem bántalak, meg semmi ezért, csak azért kérlek, hogy ezt itt többet ne, jó? Teherautóból meg példát vehetne mindenki a régi orosz dögökről. Moz 535-ről például van 6 sebesség, és elvisz bármit. Skadrakétától kezdve
két-három harckocsit csak a hátán. Hát jó, hát oké. Nem kell arról példát venni, mert például a kamionokban a hadsebességes váltót azt a rába találta ki. És azt vette meg a Scania. Ez egy kértek mondjuk kamion, hát igen. Amit te mondtasz, az éppenséggel nem a sebességgel találták ki. Köszi. Nem, a semmi baj nincsen, hát nem tudhattad, azért mondom. Összességben magát a gépet, hogy például némelyik modernkori ismerősen kamionozik, ő is szokta mondani, hogy van némelyikkel csomó probléma, automata váltós. Jó lenne az, csak sok esetben nem veszik meg a jó minőségük, csak a közepes minőségük, és így sok problémájuk van vele sok esetben. Na jó, de hát ugye ott nem az automata váltó, tehát arról, hogy a cég mondjuk spúr, és nem egy, tehát egy nagy, egy hogy mondják ezt, hogy milyen tehát milyen használatra erős, vagy hogy mondják ezt? Ipari? Ipari használatra nem veszek fos manuál, vagy akármilyen gagyi minőséget, értem, tehát belerakok olyat, ami tényleg bírja, és akkor az bírni fogja, tehát azért... Lehet, hogy jóval drágább, de bírja. Egyébként most hol tartotok úgy? Hát én az úton megyek, és... Nem, fogalmazom. Konyodunk majd Kali felé, Metznél. Hát most Lillébe megyünk most először. Azt hiszem, ha jól láttam. Melyik Dudá? Hallom? Én csak köszöntem a szembejövőnek. Jó van. Neked nem merek dudani, mert fékezel. Kiszállok. Előveszem a csavarkulcs, a légkulcsot. Estél, Lacika, most abba adja pár hó, 4 hónapra. Mhm. Uh-huh. Csúrinak mindig van valami problémája. Hát, az meg napi 24 órát a kamionba tölthet. Ja. De ez tényleg egy ilyen különleges kamionos. Nem egy ilyen átlag. Hát... Ja. Te figyelj, főzőműsort csinál kamionba, meg... sportolással kapcsolatos videókat csinál, meg sportol kamionozás közben. Nem sok ilyen ember van. Hát nem, persze. De hogy nem, csak ők nem live-olnak. Ja. Az is lehet. Nem egy olyan kollégám volt, akinek ott volt a fülke mögött a bicikli. Ja persze, addig okés. Biztos, hogy van rengeteg ilyen, csak én most így magamból indulok ki, hogy ugye... autópályán is, amikor mászkálunk, bemegyünk ilyen kis pihenőkbe, semmi más nem lesz, csak a nagyszakálú, zsíros hajú kamionosokat. Az a baj, ezeket hamarabb észreveszi az ember, mint az átlag, mint a normálisokat. Hát meg az a baj, hogy ezt jegyzed meg, tudod? Tehát, igen. Hogy ez olyan, mint amikor tehezte 99 jót egy emberrel, de a századik az valami rossz volt, akkor ő nem a 99 jóra fog emlékezni, hanem az egy rosszra. Uh-huh. Hát ez... Amikor nyugisabb időszakban hagytam abba a kamionozást, akkor tényleg nyugodt szívvel megállhattál bárhol, ipari parkban minden, nem volt belőle problémád. És én is azt csináltam, hogy inkább ott álltam meg, mert onnan el tudtam menni bárhol csavarogni. De az autópályán a parkolóból hova mész? Na jó, de oké, tudod, erre meg azt szokták mondani, hogy aki meg a városban lakik, az meg miért kerülgesse a baszott nagy kamionokat a városban. Hogy? Mondom, ipari park. Ja? Hát ez mind a fucking EU szabályozások, minden le van tiltva, érted? Hát... Nem csinálhat semmit kb, Srácok, lehet zenét kérni. Hajrá, ne üljünk itt csöndbe. Kérek zenét. Kérje. Akkor szeretném kérni Zambó Jimmy-től a Nem veszíthetek Alpári remixet. Csoki csiga. Enter.
De várjál. Na, ki volt ez? Fogadjunk, fasírtot hívják. Most meglátjuk, hogy mennyire tud telefonálni, megvezetni. Mekkora volt a szája. Most menjünk neki, menjünk neki. Egy kamionos... Ez a kamionos sztereotípia. Nekem szomszédom is kamionozik. Mégis egy jóvágású férfiról van szó, nem a zsíroszakás sztereotípiáról van. Vagy unokatestvérem ugyanígy. Szóval élből két kivételt is ismerem. Persze, hát van, van, aha. Csak még mindig valószínűleg a többség az. Lehet egy örök, egy örök klasszikus. Komlány, de ezt ilyen hamar, jó. Hogy megyek én gyorsabban 90-nel, mint te? Nem mész gyorsabban, csak elvettem a gázt. Ja. Emberkedel? Ráthúzom, kanyarjon! Én nem lassítom már meg! Ne! Mit csinálsz? Mit csinálsz? És tényleg ráhúzta! És tényleg ráhúzta! És bazzeg, megsérült! Megsérült a kamionom! Csóan nélkül! Adjál betétlapot, bazzeg, és klippelje ki valaki! Klippet! Biztosítónak legyen bizonyíték! Hát ezt én tudnám, mert pont itt jöttem mögöttetek. Akkor te is klippeld ki. Ja, hogy nem indul a kamion. Kellett neked az erősebb belítézé. Még szabályosan a sávba mentem végig. Micsoda, ha rám húztad a kormányt? Láttam. Úgy van a vezetés közben itt elakmálásod? Ne, hallod? Hát Csiga összetört a kamionomat. Hát... Ilyet neki át itt emberkedni. Én még jeleztem is felé szépen. Háj, lát a kamionom! Jajajajajajajaj. Én is ettől félek, most nem ismerek, hogy tudom mögött menni a sávban. De nyugodtan, szólok majd, ha leáll. Figyelj a... Az a... Szólni, míg beléd megyek. Vagy menj el mellette, jobbról menj el. Nyugodtan, elengedj. Gábor, köszönöm szépen a csírt, azt mondja... Való életben is így vezetsz, mert akkor nem biztonságos melletted közlekedni. Nem, nem így vezetek. Csiga volt, hát na! Amúgy azt nézem, hogy az a cheer badge is működik, amit azt hittem, hogy nem működik. Mert ott van Gábornak a cheerje előtt. Úgyhogy akkor mi a fasz jön itt szembe? Kell egy szerviz valahol. Igen. Nincs közelben város? Az, hogy most mentünk el mellette. Jó, ennyi bírja, meg kemény kamionom van. Hát, itt már Kalé lesz a következő. És jobban. Ott van szerviz? Kaléba biztos. Akkor kibírjuk. Valaki útvonat tervez egyet? Ki akar szervizvonat? Na mind a ketten. Márko kiklippelte, köszi szép, szépen! Ne Kaléba menjél szervizbe, hanem Doverbe, vagy akkor átmegyünk kompolla Kaléba menjél szervizbe. Na, nekem mindegy, hova megyünk, de... Hallod, lehúzom az ablakot, le tudom takarítani a vért a kocsimról. Akkor menjél ki Kaléba felé, hogy írni ott látod. Végre sikerült, ha nem most lesz vége. 2 perc múlva, akkor még jövök. Nem most lesz vége. Hát még eleve van 500 kilométerünk, meg... Még bírjátok, van kedvetek menni? Persze. Persze. Lát az autóm! Oh! De így köszi... ember. Hát hogy tud leállni az autó? Hát... Na de hát egyszer csak állt előttem. Igen, hát ennyi volt. Tehát, mentem... Leállt a motor, és így nullára megálltam azonnal. Igen, ez teljesen valósághű volt most, ez tök jó volt. Hát most nem tettek róla. Nem én vagyok a hibás. Hát ja. Mondtam, hogy menjék ki Kaléba, itt kellett volna enni a keresztetődést, amit elhagytam. De utána közölte, hogy Ádám kemény, és ő végigviszi.
Nem, ezt nem egészen közöltem, hanem azt mondtam, hogy valaki tervezen útvonalat oda, mert nem tudom hol van. Csak meg én hiába tervezek útvonalat, ha mögötted vagyok 5 km. Hát de miért vagy mögöttem lassan? Hát érted? Az Csiga feltart, mi? Előttem a kamiont. Figyelj, nem vészes. 56 km, 56%-on van a kamion, 15%-on az utánfutó, 6%-on az áru. Tehát most, abszolút. Most fogunk majd átmenni a csolagúton. Igen. Majd Doverba bemegyünk a szervizbe. Na, megálltam, Doki! Ez nem tudom mi ez, hallod, ez nagyon durva, én nem megyek ennyire mögötted. Hát de miért nyom satúféket a kamionot kapásból? Hát én honnan tudjam? Hát leáll a hát motor és... nyomok satúféket, de tehát ő úgy áll meg előttem, hogy megy, és utána áll. Jaj, láttam, pont nézem közben a live-ot is. Azt nem értem, miért nyom a kamionja kapásból satút. Hát leáll a motor. 56% sérülésem, ha leáll a motor. Hát gondolom... Hát, de nekem is leállt az előbb, és ugyanúgy gurultam tovább. Hát övé nem olyan. Az enyém kemény. Máshol sérült meg 56-ot. Az enyém kemény, az nem áll le, az nem áll meg, az megy, bazd meg. Nem megy, na igen. Itt azért van különbség a kéziváltó, meg az automata között. Igen, ezt akartam pont mondani. Ja, én is ezt akartam pont mondani. Mert ugye én kapásból be tudom rakni üresbe. Neki meg szerintem sebességben marad, hát. És akkor még rádolgozik a motorfék is. Találnék egy üreset, én is beraknám kapásból, de hát... Keresem, de hát... Nekem meg még 280 km Kaléig. Hey, jó, be van. Itt van már valaki. Hallod, Gesgingus, menj már innen! No collision. Tudom, de hát idegesít, hogy itt áll. Igen, no collision, mert olyan, mint a nem, most megint a kamionom állt le. Oké, ez egy izé van, átütás. Akkor itt megyünk és a szervizbe találkozunk, srácok. Mert nekem nem kell, nekem csak hát Csigát meg kell válni, mert valamit rosszul csinál. Hol két kimenni akar? Nem tudok kimenni, bármi. Itt van előttem Csiga! Úristen, Csiga! Megnáljá! Itt nem tudsz nekem jönni. Én? Megoldom. Ja, jó. Különben én, különben se én mentem neked, már mondtam. Igazad van. Jó, én ennyi, voltam. Ennyi. Magamra vállalom. Ennyi biztosítás csak, szempontjából nem mindegy. Csak hogy a streamernek legyen igaza. Baszott, te is streamer vagy, ez így nem jó. De én nem csinálom most. Leállt a motor. Ennek is most kell elindulni. Hát no collision, mennyi vád meg. Én nagyobb vagyok és erősebb. Én meg megszopatom őket, mert ha rám jönnek, úgyis leáll a motor hirtelen. Vigyázz, mert itt szembe a fal nagyon kemény. Ó. Oh. Vigyázz, mert ez Anglia, tudod? Tudom, bal oldalt megyek. Oh. Ez kamionnak nem esett jól, telig bekoptam a szalagkorlát, és 65%-ig sérült. Na, úgy állunk mi is körülbelül. Akkor találjunk egy szerviz, Csiga, megyek utánad. Az lesz, itt majd nem kanyarodunk balra, hanem egyenesen tovább megyünk. Mi itt le kell balra, kell kanyarod? Majd igen. Ja, látom a körfogalomnak. Toki? Te mennyire sérültél? Én? Aha. Amikor nekem? 16 vagy 7% volt, nem tudom. Hát, az nem olyan sem. Szerintem azok itt azt várják, aki jó volt. Ott már kell én. Én már mindent bekapcsolok, hogy lássák, hogy veszélyes vagyok. Elakadás jelző? Aha.
Jaj, de hangos. Bocsánat. A mikrofonom az egy kicsit oldalba lett lökve véletlen. Na. Csoki a kamionokat töri, Peti a mikrofonokat. Há, mi van itt? Én csak hozzáértve, hogy a fülhallgatóban a mikrofon. Aztán én nekiért így zosztva szélnek, hogy felálltam lekapcsolni a lámpát. Gyorsan! Induljon a kanyar! Ó. Oh. Majd a második, ja, nem az első körforgalomnál balra. Ja, látom az izét, most kiírtam. De amúgy erre is lehet menni, nekem azt jelzi. Hát jó, csak motor. Még két-három kanyarral több. Valaki belém jött hátulról? Nem. Én semmennyire, csak Csiga, én csak jövök vele szolidaritásból. Nem áll benne, kimegyek a szolokkorlát. Na, Fasírt is összetöri, érted? Na, megint mínusz 6000-be vagyok. Hol a bejárat? Jaj, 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 jaj! Meg, ú, jó, oké. Elértem. €72,000 kell fizetnem. Ez mekkora zene, ki kérte? Ó, várjatok, pillanat, ki kell lépnem a... El kell adni a pótkocsimat. Hát nincs pénzem. A Prince-ből veszünk csak saját pótos kubart, de ott nincs garázsot. Nincs, nincs. De mindegy, most eladtam a két pótkocsimat, majd veszek másikat. Most nem ezen múlik, játék a lényeg. Én nem akarok fönni ilyeneket. Mindent Ádámért, vagy mi? Ja? Prince-ből vannak jó kubarok. Zsömi volt, na ezt nem hiszem, hogy ez Zsömi kérte. Olyan majd 110%-a tölt végig, és megállsz az autópár közepén? Van persze. Csak akkor... Volt már rá példa. Láttunk már ilyet. Csak akkor izé. Be tudsz. Úgymond hívsz egy autómentőt, F7. Enter, és akkor... bedob a legközelebbi városba. Megjött a termál pasztán. Fuvarnál elveszed a fuvar. Milyen fuvar, ne? Tennél a fajtánál. Hát itt van rajtam a fuvar, hogy vesztettem volna. De nem hívtál autómentőt. Ja, nem hívtam. Ja, hogyha autómentőt hívok, akkor izé? Akkor ennél a fajtánál a külső megbízásnál elveszed a fuvar. Ó, ja, értem. Na várjatok, kibontom gyorsan. Unboxing live, amit ti nem láttok. De akkor most rá is rakod a procira. Azonnal, így live-ala. Működés közben. Hát mondjuk épp Dokinak meséltem, hogy tegnap úgy szereltem a vízütésemet, hogy a gép az közben ment, néztem egy live-ot. Az jó. Hát belefér. Ez az. Oh yeah. Na nézzük, annyi pénzt költöttem el már megint. Mennyi volt valami? $8. Ó. Oh. Még különben is van csomagolva, még pluszban. Azt mondja... Arctic MX 4 Thermal Compound 2019-es Edition
8 év durability-vel, plusz ilyen extra felvívő kanál. Ez az. Mekkora. Cica. Na. Elindulunk még ma, vagy kire várunk? Hova megyünk? Hát visszük a címet, nem? Hát én itt vagyok Fasírt mögött, úgyhogy én... Fasírt, vigyázz, Doki, mögötted. Zsófi azt mondja, micsoda unboxing live. Az lehet csak valami drága csokit bontogat Ádám, majd megféljük csámcsogja. Nem csámcsogok. Én nem csámcsogok. De amúgy rájöttem, hogy miért megint... Sőt, mondanám, hogy most megállok, de nem állok meg. Majd ott megállok, megnézem, mennyi a hőfok most így live alatt. Jó, hát nem egy ár, de... Most konkrétan egy hőmérőt vettem? Nem, hanem most azt csináljam egy jó ideje, hogy... mit tudom én, átpasztáztam a vízhűtést, ugye a procit. És egy kurva jó volt, így ilyen, 40, ilyen 36-40 fok a terhelés nélkül, és akkor ilyen 50 fok, 55 terhelés alatt. És ilyen tök jó volt, tudod? És akkor, mint tudom, egy hét múlva meg elkezdett ilyet, hogy terhelés nélkül 60 fok, terhelés alatt 75. Utána megint eltelt pár nap, elkezdte, hogy terhelés nélkül ilyen 65 fok, terhelés alatt például valamelyik tegnap, ja, tegnap az ák alatt így fölment izére 98 fokra. Igen, csak hogy ez egy két éves vagy három éves paszta. És én azt gondoltam, pontosan én is így gondolkoztam, hogy remélem, hogy nem a procin kezd meghalni, hanem csak ugye szar a paszta, úgyhogy ezért rendeltem most ezt, hogy majd újra fogom pasztázni, meg mellette elbasztam az extra ventilátoroknak a beszerelését. Mert most úgy van, hogy ugye vízhűtés van, és ugye a gyári ventilátorai azok belül vannak a házon belül, és én kívülre tettem a ventilátor elé még két ventit, vagyis a radiátor elé még két ventit. Úgyhogy most már négy ventilátor dolgozik a radiátornál. De, valami oknál fogva, ne kérdezzétek miért, a szaktekintélyem mellett úgy volt, hogy a két belső a szívja kívülről a levegőt, tehát átszívja a hideg levegőt a radiátoron, és ugye úgy így dolgozik. Na most ugye én betettem a két ventit elé, amit meg fordítva tettem be véletlenül, tehát az a két venti meg szívta azt a levegőt, amit a bentiek akartak szívni. Érted? Szóval, hogy egymás ellen... Lényeg az, hogy egymás ellen dolgoztak. Vákum. A ventilátor át a levegő a radiátoron. Hát körülbelül. Annyira nem, mert ugye a belsők az két darab 120-as, a két külső, meg két darab 100-as. A kisebbek. De tegnap este azt vettem észre, hogy az egyik ventilátor így megállt. Hát mondom, mi a fasz, hogy megállt? És ahogy leszereltem, elindult. És akkor gondolkoztam, hogy hát ez a vákum, tudod, hogy ezért állt meg. És most megfordítottam, és kíváncsi vagyok majd tényleg, hogy live alatt most mennyit mutat a terhelés alatt a hőfok, hogy áll. Jó, nem eszi a pocit. Hát semmi nem eszi a pocit, de összesen a CPU-m 18, tehát 20% alatt van terhelve. Tűz nyomj egy ót. Miért zavar a villogó kapcsolatban? Hát nekem a videókártya 4 napja 115 fokos volt. Az nem jó. De... Hát nem, hát tönkrement ugye a hűtés. Ja, igen. Pillanat, detonátor, nem ott vagyunk, az EU1-en vagyunk. EU1 és... És hova megyünk? Grimsby. Anglia, oda megyünk jelenleg.
Jó, hogy nem eszi a izét, tudod, de attól még... Tehát egy ETS terhelés alatt is szerintem... melegedett volna jobban, mint kéne. Bár ugye, mint mondtam annó, hogy én utána néztem, és azt írták az Intel tekesek, hogy ez a proci kifejezetten a processzor department válasza volt, hogy ezt a procit 127 fokig lehet terhelni. Ami ugye kurva nagynak tűnik, de most itt megok egy pillanatra. Nekem jöttél? A zenét egy picit halkabb veszem. És akkor ha már kialta voltam, akkor csak egy fél másodperc az egész, hogy megnézzem. 60 fokon vagyunk így most terhelés alatt. Az nem olyan rossz, nem? Hát ott nagyon rossz, nem ugye, de ez a játékot nem szóltam neked. De streamelem is, baszod! Megy 5 darab program plusz a játék. Meg de miért vegyek erősebb procit, mikor 18%-on dolgozik a proci? Hát már akkor ezt a régi is el tudod küldeni a dokinak. Ó, jaj, hát a dokinak ez nem jó ez a proci. Küldöd az alaplappal egy. Ja, úgy már igen. Semmi gond, fasírt, küldesz nekem egy i9-9900K-t a hozzátartozó alaplappal. És én már is küldöm dokinak ezt. Tehát nem akarnád te még az i9-es processzorokat, ahogy jó volt rögtön. De nekem az jó. i9-es procikkal nincs probléma. De, hűtésükkel. Á, nálam olyan nincs. Bazzeg, beteszem a mélyhűtőbe, öcsém. Amúgy ezen is gondolkoztam, hogy kéne ilyet csinálni, hogy tudod, ilyen mini hűtőt, hogy nem ház, hanem valami szép, egy szép doboz úgymond, de tényleg egy rendes hűtő lenne, ami mondjuk ilyen már eleve 10 fok körül, vagy 0 fok körül tartaná a gépet. Meghalna a hűtő. Hát de minek kellene oda hűtő? Nem kéne vízhűtő oda. Érted? Tehát akkor elég lenne egy sima hűtő, hát nem hiszem el, hogy az túl tudna melegedni. De most egy sima konyhai hűtőre gondolsz, amivel berakod. Hát most nagyon csúnyán lefordítva kb. Igen. Na. Szerinted mennyi fogja bírni azt, neked a gépet termel egy olyan plusz 15-20 fokot, ő megpróbálja állandóan hűtőt? Hát azért mondtam, hogy ezt nyilván ki kéne találni, de hát fél máshol is megvan ez oldva, hogy nagy hő termelő egységet hűtenek valahogy, tehát nincs ez a gond. Igen, tehát... pár oktatásban. Most mindegy, hogy, de valahogy biztos meg lehetne oldani. Jó, olajhűtés, bazdmeg, csak egy akváriumot, azt belebaszom. Megállt a live, jó, micsoda? Srácok, nálam 0 drop frame van. Csak szivatnak, Ádám. Jó. Ez a már én is gondolkoztam annól, hogy mi van akkor a vízhűtés, rákötöm az akváriumra. Hát tudnék ajánlani egy csatornát, ahol megoldották. 2 literes befőtt, vagy izéből, ilyen üdítős üvegből, meg ilyen igénytelen gány fos megoldása. Én nem úgy gondoltam, hanem lekötöm a hűtő, lekötöm a radiátor, és rákötöm az akváriumot. Na jó, de hát most azzal mit? Hát most akváriumban nem hűl le a levegőt, nem? Vagyis a víz. Annyira. A 340 litert fölmelegíti. Doki, menj el már, hogyha gondolod. Nem, mellettem. Csak csodálom a cégnevedet. Ja? Mi a cégneve? Nem mondom, nem, engem nem húztok be a csőbe. Na. Majd nyomj egy csapot, azt látod. Ja, nem. Ja. Elolvastam. Olyan lenne, mintha nyitva hagynám a hűtőt és hűteném a szobát. Hát a kompresszor hamar elfáradna. Ezt mondom. De valahogy biztos, hogy meg lehetne oldani.
Jó, hát tudom, ez az olajhűtés a legizésebb, ugye ezt már csinálják, hogy... Ugye láttam ilyen teszteket, hogy rendes akvárium tulajdonképpen. Abba van benne a gép, és föltöltik full olajjal. És... Az van hűtve ugye az olaj. De babaolaj, nem, ha jól tudom. Hát én nem tudom milyen olaj, de valamilyen tiszta olaj. Tehát átlátsz, tehát... Micsoda? Hallott fasit, ülj már vissza a mikrofonhoz, mert az előbb hangos volt, tehát levettem a hangot, most meg alig hallani téged. Trafóolaj. Trafóolaj. Aha, ja tényleg, hát az mondjuk, ja az ilyen hő. De... Hát írja a hőmérsékletet is, meg nem vezeti az árat. Ja. Na, és azzal van fesza. Nem tudom, hogy most annak... És a... De annak ugyanúgy kell valami, egy ilyen radiátor, amin hűtő, ami hűti, nem? Jó, csak nem mindegy, hogy mekkora küzeket van, amiben is meg dolgoznod kell. Tehát ott a sok folyadék kis hűtőradiátor, vagy az hogy van így kitalálva? Mivel alapból ugye van egy marha nagy folyadékod, és folyadékmennyiséged, ugye azt nehezebben melegített föl. Ugye annak van egy alapfelszíne, ami alapból hűl, meg arra még ráteszel egy radiátort, amivel tudod hűteni. Aha. Hát jó, csak hogyha mondjuk abba berakod a videókártyát abba az olajba, az olajnak akkora ellenállása van, hogy ott konkrétan tönkre fogja tenni rajta mondjuk a ventilátorokat is, ugyanúgy a procin is a ventilátort. A ventilátoroknak menni. Én akárhány videót láttam, ott senki nem kapcsolta ki a ventilátorokat. Gratulálok. Ez amit én nem is értettem. Az nem lehet, hogy speciális venti, csak nem... Lehet mondjuk az meg fasság, hogy miért nem szól, mondják, hogy... Ez a venti, ez mondjuk kifejezetten ilyen folyadék de, alatti blablabla. Bla, bla. De figyelj, a trafóolajnak a sűrűségre az kb. Ugyanaz, mint a gázolaj. Na már megint a gázolaj, ez fasi. Hát mert a régi dízelautók elmentek még a trafóolajjal is. Az elment a fűtőolaj, és tudom a állomásokon, a tartályvonatokban beszínezték vörösre meg, de mindent tudok. Olajbárok, olajszőkítők, mindent tudok fasít. Én tudom én, hogy miért ez a neved, érted? Azért mondom, hogy magának a trafóolajnak nem olyan nagy a viszkozítása, hogy megfogja a ventilátorokat. Hát de akkor is valami ellenállást ad, amit nem biztos, hogy a ventilátor jól visel, nem? Mivel eleve sűrű, mint a levegő. Lehűl a ventilátor, úgyse veszed észre, mivel az egész, ugye az alaplapot is, meg mindent hátulról is hűti. Tehát akkor magyarul nem is kellene a ventilátor, vagy ventilátor a videókártyára, azt mondod? Te elvileg nem. Hát sokkal nem valószínű, hogy kéne. Na most tök mindegy, mert ebbe az esetben a ventilátor csak nyomja rá az olajat a hűtőradiátorra. Úgyhogy igazából semmi funkciós szempontja nincsen. Aha. Csak hát érted, ott mennyire macerás már mondjuk egy alkatrész cserélni. Tehát, hogy az olajba belenyúlni, vagy kivel, vagy hogy érted, tehát az nem tudom. Tehát igen, azért... Igen, kicsit kellemetlenek. Igen. Na jó, csak ugye ott nem kell házba gondolkozni. Hanem fogsz egy lapot, arra szerelsz föl mindent, egy ilyen rácsos lapra. Na jó, az persze. Kiemeld az aljáról. Na jó, de hát akkor is tiszta olaj minden, érted? Tehát nincs egy egészséges, nem tudsz megfogni semmit, mert... Hát jó, hogy... Jó, hát valamit tesszük. Valamilyen nyilván, de... Én múltkor annyira olvasztottam, hogy konkrétan az osztályon összeraktam egy számítógépet teljesen koszni nélkül. Na jó, hát akkor én meg mikor megvettem ezt a procit alaplapot, videókártyát, ugye egybe a cuccokat, akkor meg házat nem vettem, mert azt hittem, hogy jó lesz a régi házam, ami nem lett jó. És összeraktam itt az asztalon, és úgy volt majd, nem tudom, egy fél évig legalább a gépem, hogy üveg asztal volt, tehát nem vezette az áramot, azon volt az alaplap, és akkor minden össze volt rajta kötve. Nálunk is így volt, csak az volt a baj, hogy ugom gépe, tehát édesanyám megmondta, hogy azt rakja fel, hogy gyorsan egy házat, mert meg is belevert az alkarját a videókártya sorkába. Hát, ja.
Igazából szerintem mondom nálam, csak ez a probléma, hogy én ilyen balfaszkodással elbasztam a izét. Hát most azért 60 fok az szerintem egy teljesen normális. Nyilván az ák alatt mondjuk fölmegy 70-re, de szerintem még az is jó. De mondom, hát mikor terhelés nélkül, tehát egy darab Twitch live-ot néztem, és fölment 75 fokra, meg 80 fokra, akkor így néztem, hogy mi az anyja úristen van. Azért ott az marra sokat számított, hogy konkrétan mentes ütése sem tudtak. Nem, nem, hát persze, hogy nem volt. Önben szerintem a legjobb megoldás, folyékony nitrogént kell venni. És abba berakni a gépet. Persze, minusz 200 fokon, hát el se indulna bal. Miért? Hát mennyi a folyékony nitrogént? 200 valamennyi, nem? Minusz. Nem tudom, de miért ne indulna el? Hát mit tudom én? Számítógépnek az a tökéletes, hogy mindjárt hideget. Na de akkor ez az erről meg lehetne csinálni azt a hűtést úgy, hogy van egy, úgymond, amit beszéltünk, hogy van egy mondjuk egy hűtőd, csak akkor nem abba rakod bele a gépet, hanem mondjuk azt a nulla fokos levegőt. Mert ugye tulajdonképpen szerintem az is problémás lehet sok esetben, hogy ugye a mondjuk a 20-23 fokos levegőt fújod rá a meleg valamire. Tehát hűt rajta valamennyit, de ha mondjuk egy nulla fokos levegőt tudnék ráfújni, akkor valószínűleg mondjuk a 40 fok helyett 25 fokos lenne az alaphőmérsékletem. Hát igazából azt kellene megoldani, hogy ne egy sima ilyen ventilátoros vizes hűtés legyen a gépekhez, hanem egy különálló egység, ami mondjuk nulla fokot, mint egy klíma, hogy az nulla fokra redukálódik, és az a levegő fújódik rá konkrétan mondjuk akkor a hűtőradiátorra, vagy valahova. Ja, itt ki kell menni? Igen, csak ezzel az a baj, hogy ugye ahhoz kell egy kompresszor, a kompresszor az meg hanggal működik sajnos, tehát most ez, hogy tudod-e azt kompenzálni magadban, hogy ott megy melletted úgymond egy klíma, vagy nem? Na de ezt, ha az egész egy dobozban van tulajdonképpen egy ilyen... Most nem mondok biztos, egy... hogy meg tudják csinálni ár. Opa! Világosan. Ezt nem így akartam. Maradj el csak! Tehát mondjuk, mondok egy hülyeséget, van az a igloo doboz, tudod, a hűtődoboz, amit így viszel magaddal, amikor van. Tehát ha abban mondjuk tudsz egy olyan közeget gyár, tehát ha abba teszed a kompresszort, meg mindent, tehát az a doboz hűtődik le. Így van, tehát alapból a kompresszor az ugye az adott hűtőközeget forgatja meg hűti, de az meg ugyanúgy melegszik, tehát azért vannak a klímának a külső egységén ugye a ventilátorok. Na jó, de és azt megcsinálhatom, hogy mondjuk az a doboz két részre van osztva, egyik felében van a izé. Nem, mert megsül a kompresszor. De várjál, hallgass végig. Nem, várjál, hallgass végig. Tehát, hogy az egyik felében van elzárva a kompresszor, és a nulla fokos levegőt osztom úgy, hogy visszavezetem egy csövön mondjuk a kompresszorhoz, hogy hűtse a levegőjét. Ugye ott nyilván hagyok valamennyi nyílást, hogy a meleg levegő meg távozni tudjon nyilván. Tehát egy ilyen húzatot csinálok mondjuk a kompresszornál, és a nullás fokos levegő másik felével meg hűteném a, úgymond a gépemet. Biztos meg lehetne oldani, de hát számold azt, hogy most egy ilyen inverteres klíma mondjuk egy olyan 150-200 ezer forint. De Doki, hát most ne ilyen nagy házhoz készült izébe gondolkozz, hát ez valószínűleg ilyen picibe... Igen, végig mondtam volna, tehát ha ez meg legyártott kicsibe legyen mondjuk csak 30 ezer forint. Igen. De akkor lehet, hogy sokat mondok. Hát 30 ezerért már olyan vízhűtéses izéket kapsz, érted? Tehát, hogy gazdaságilag ezt nem lehet megoldani. Miért kapok? Mert hogy ez körülbelül 30 ezer volt ez a vízhűtés, és itt szenvedek vele. Egy Corsair vízhűtés, és úgy érzem, hogy nem biztos, hogy jól dolgozik. Hát másnál ezek jól szoktak dolgozni, tehát... Hát én... Hát 30-40 ezres ilyen dolgok azért azok már elég jól tudnak ugye, dolgozni. Ugye 130 dollár volt, H115i, Corsair, tehát még csak nem is egy no-name szart vettem, és látod, szenvedek vele. Tehát most, oké, elképzelhető, hogy gyártási hibás lenne?
elfogadom. Tehát ha nekem, de viszont elég sok ilyet olvastam, hogy tönkrement a vízpumpa, nem fűtött rendesen, stb. Stb. Hát és gondolj már bele, hogy ezért, hogy egy ilyen kompresszoros megoldás, ez mennyi idő alatt menne tönkre, ha te csak napi, nem mondok többet, csak mondjuk 12 órát használod. Kicsoda! Fél órát netezek. Ja. Ez a baj, hogy tehát, hogy gazdaságilag nem lehet ezt megoldani, hát ha meg lehetne, már rég megoldották volna. De amúgy ezt talán ott vitatkoznék ezzel, hogy ugye minden ilyen dolognál először azt mondják, hogy nem éri meg, nem gazdaságos. És előbb-utóbb valahogy kifejlődik az, hogy mégis jó legyen. Hát igen, mert nincsen széles körnek rá szüksége. Hát azért, hogyha te most felfeded... Mindenki igényelné. Figyelj, hát amikor itt a 1000 forintos ezért a sima gyári ventilátort is van, aki azt mondja, hogy jó az, érted? Most nem tudsz mit csinálni. Jó, aki most meg olyan profi, ez, egyedi most... gépes, akkor meg az épít magának egy olyan vízhűtést, ami tényleg, ami jó. Ami, jó, de ami most oké, okay, de akar. Most oké, okay, köcsög leszek, tehát most ne a magyar árakat nézd, érted? Hát azért én mikor azt látom Amazonon, hogy mit tudom én, a legújabb RTX, ami még kb. Ki se jött, és már mit tudom én, kijött egy-két hete, egy hónapja, és az eladások ilyen több ezer, tízezer darabosok, és az csak egy eladó, érted? Hát akkor miről beszélünk, hogy mondjuk, és ilyen 1500 dolláros videókártya, akkor ott mondjuk, ha azt mondod, hogy van egy, jó, nyilván nem én fogom feltalálni, mert nem értek hozzá, de mondjuk valaki feltalálná egy kibaszott jó hűtést, ilyet. 30 ezerből, ami 150 dollár, az most érted? Tehát 130-ért egy... Lehet, hogy működik, vagy 150-ért egy fubaz meg lehűti a gépemet, ott már... Hát annyiból nem, mert most ez a 30-40 ezer forint, ezt most csak így hasra ütve érted, tehát az még csak maga a kompresszor, akkor még ott a rendszerten nincs ezért kiépítve. Na jó, de ez is olcsóbb lenne, hogyha mondjuk ez elter... Tehát te is tudod, érted? Tehát most jó, hát, egyet csinálsz 50 ezer, 100-re csinálsz belőle 20 ezer. Tehát most oké. Okay. Azt mondom, hasra ütve mondjuk egy 80-100 ezer forintból lehet, hogy meg lehetne egy ilyen rendszert csinálni. Na de ki fogja azt neked kifizetni? Aha. Hát itt olyan embereket lehetne megcélozni, akik ilyen extrém egyedi izét keresnek. És akkor ugye nekik, de azzal meg ugye nem keresnél, hát fasz se tudja, mert ugye ezt is mondják, hogy hát nagy tételbe kell termelni, mert az éri meg. És akkor ugye látod azt, hogy van olyan autótípus, amiből évente 20-at gyártanak, és bazd meg milliárdosok az emberek. Tehát hogy így, hát nem tudom, érdekesen működik. Let's play safe. Kinél van gumi? Jó van. Ugye ezt akartam mondani, hogy szerintem nekem is ez lesz most az utcsó fuvar. Jó van. Hát akkor srácok, akkor viszont zárjuk le, az a legegyszerűbb. Jaj, azt nem. Úgy igyekeztem. Holnap esetleg? Ali, hát meglátjuk holnap, ja. Meglátjuk, hogy... Detonátor lehetne, ha nem most zárnánk, akkor le. Figyelj! Gyere ide, ha gondolod. Itt vagyunk Grizzly medvébe. Angliába, és innen fogunk legközelebb indulni. Holnap, vagy valamikor, nem tudom, még meglátjuk. Nekem van melóm. Meg kell csinálnom ma holnap. Lehet, ha én este meg tudom csinálni, akkor holnap szabadabb vagyok. Kiderül. És... Ezt szerintem ez a legegyszerűbb. Srácok, köszönöm szépen nektek. Én lenémítom magam most Discordon. Itt volt velem Csoki, Fasír, Doki és Peti, ugye? Igen, sziasztok. És... Halló, halló. Én lenémítom magam, amint kitok altabon. Na, srácok, köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt, köszönöm szépen a followokat, a csíreket, remélem jól éreztétek magatokat, legközelebb találkozunk, ami valószínűleg holnap lesz, mondom attól függően, hogy ha nem jön közbe semmi, nektek kellemes estét, na most már 8:30, így van,
Jó, pihit, jövő hétre kitartást, és jövő héten találkozunk. És még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok velem. Sziasztok!